minutes. Szép a háttér nálad, Ráda. Volume up. What are you saying to people? Rita makes a lot of noise in the background. Yeah. Sometimes. Is It will stop after a Okay. moment. Okay. Is it still warming up? Yes. Oh, cables. Oh, and yeah. Inhale. Belégzés. Exhale. Kilégzés. Inhale to begin. Belégzés a kezdéshez. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Adungure Name, Jagadungure Name, Sadungure Name, Sri Gurudeve Name, Adungure Name, Jagadungure Name, Sadgure Name, Sri Gurudeve Name, Adungure Name, Jagadungure Name, Sadgure Name, Sri Gurudeve Name, Adungure Name, Jagadungure Name, Sadguru Name, Sri Gurudev Name. Satnam. Okay. Well, you know this question, what's on your mind today? Ismered ezt a kérdést? Mi jár a fejedben ma? There's an interesting contrast to speak to your mind or speak your mind. De érdekes a kontraszt a között, hogy az elmédhez beszélsz, vagy az elmédből beszélsz. Sometimes when somebody tells me, I'm going to tell you what's on my mind, I say, no, thank you. Néha, ha valaki meg akarja osztani velem, hogy mi van az elméjében, akkor mondom, hogy köszönöm. Sometimes Yogi Bhajan describes it like pooping everywhere, dropping the nonsense of your mind out into the world around you. Yogi Bhajan néha ezt úgy írja le, mintha mindenhova odakakálnál, leraknál egy kis darab nonsenszt abból, ami az elmédben zajlik. Here we are on the topic of mind, so today I do ask you, what's on your mind? Mivel ma az elménk a téma, ezért most én kérdezem tőletek, hogy mi jár a fejetekben. Any comments from sadhana or the lecture? Bármi a szádánával kapcsolatban, vagy a videóval kapcsolatban. Go on, Tanya. Yeah, I like the meditation very much. Last night, the Kriya, the extra Kriya. Szerettem a tegnapi videóban az extra meditációt. During it was kind of just
yeah, just doing a Kriya, and I didn't feel so much. Well, actually, I did. Közben egyszerűen csak úgy csináltam a kriát, nem éreztem túl sok mindent, vagy hát igazából éreztem valamit. So when we were pressing the hands together, after a while I started feeling my hands pulsating, and also my head, and then my whole body. Amikor össze kellett nyomni a kezünket, akkor először csak a kezemben éreztem a pulzálást, aztán a fejemben, aztán már az egész testemben. And maybe this is a question as well. So I have this feeling often of like my body in a very strong kind of like rocking, pulsating kind of rhythm during meditation practice. És talán ez is lenne a kérdésem, hogy gyakran érzem meditáció gyakorlása közben ezt az erős, pulzáló lüktetést az egész testemben. I wondered what, if anything, you might have to say on that. És azon gondolkoztam, hogy van-e valami mondani valód ezzel kapcsolatban. Just when that happens, depending on if you're chanting another mantra, but if you're not, synchronize it with the mantra Har. Ha legközelebb ez történik, akkor, ha csak nem zengetsz a meditációban valami más mantrát, akkor hangold össze a Har mantrával ezt a lüktetést. Then it's like synchronizing your heartbeat and the pulse of your soul. Mm-hmm. És ezzel összehangolod a szívverésedet és a lelked lüktetését. And just enjoy it. Yeah. Élvezd. So, and the other thing was, after I finished the meditation practice, the Kriya, I felt really alive, like more alive than I felt in a long time. Like I felt every cell in my being. A másik pedig, hogy amikor vége lett a gyakorlásnak, akkor elképesztően élőnek éreztem magam, annyira már nagyon régóta nem. És az egész lényemben éreztem ezt az élettelteliséget. Ez Ang Sang Vahe Guru. Ez az Ang Sang Vahe Guru. Mm-hmm. Enjoy, be happy. Élvezd, légy boldog. There may be a constitutional element as to why you feel that maybe more than the average person. És lehet, hogy a te lényedben van valami konstitucionális elem, amitől te ezt erősebben érzed, mint mások. But it's a very natural phenomena, and it's just a sign of good health in some way. Ez egy természetes jelenség, és bizonyos értelemben ez a jó egészségednek a jele. And sometimes we read in the Shabad, I'm meditating on Har, and I just feel like that's what the Guru is telling us, to synchronize our heartbeat, so the physical pulse with the spiritual pulse, and that's it. Nekem az érzésem, hogy néha csak a guru hív minket erre, hogy a Har zengetésével engedjük, hogy a fizikai testünk ráhangolódjon a spirituális ritmusunkra. Yeah. Satnam, thank you. Mm-hmm. Yeah. Nekem, én azt szeretném megosztani, illetve egyben kérdezni is, hogy nagyon, nagyon ilyen stimuláltnak éreztem az agyamat éjszaka, meg este is, tegnap. What I would like to share, that I felt my brain being very stimulated after the end of the day, like last night. Mm-hmm. És hogy nem aludtam szerintem semmit így egész éjszaka kb. And it felt like I couldn't sleep at all. Sorry, bocsánat. És hogy így teljesen tele volt a fejem így mindennel is. And my mind was just full of everything. És próbáltam mantrázni, chanting mantras. Próbáltam a légzésemmel valahogy csillapítani ezt. I tried to calm down my mind with my breath.
és nem használt semmi. And nothing else. És akkor nagyon jól esett ez a mai kria, mert hogy ez ilyen elég kemény volt, és így valahogy kisütötte az agyamat. And then I liked very much the Kriya of this morning because it was quite challenging physically and somehow it just shut off my mind. És akkor én most egy ilyen nagyon-nagyon érdekes állapotban vagyok, hogy az agyam az teljesen kész van, tehát az így valahol alszik, vagy nem tudom mi. And now I feel in a very interesting state, like my mind is somewhere else sleeping. És hogy én meg ilyen teljesen éberen vagyok itt, csak ez ilyen szétcsúszott állapot. Me, I feel I'm here very present, but in a way it feels a very puzzled state. Puzzle because it's unfamiliar. Talán azért tűnik szétcsúszottnak, mert ismeretlen ez az állapot. Mm-hmm. We did say that on the first day about the need of a revolution to get outside of the box. Beszéltünk erről az első nap, hogy forradalomra van szükség ahhoz, hogy kilépjünk a dobozból. But that was a good experience you had, that when you got physically challenged, you could let go of your mind. De az egy jó tapasztalás volt, hogy amikor fizikálisan kihívás elé vagy állítva, akkor el tudod engedni az elmét. Yep. So remind everybody there's two-way traffic, from the thoughts to the action, from the action to the thoughts. Szóval emlékezzetek rá ismét, hogy kétirányú a közlekedés, a gondolattól a cselekvésig, de a cselekvés is visszahat a gondolatra. If I think differently, I'll behave differently. If I act differently, I will think differently. Ha másképp gondolkozom, másképp megváltozik a viselkedésem. Ha a viselkedésemet változtatom, másképp fogok gondolkozni. Yeah. So that was a good experience. Hogy ez egy jó élmény volt. And we're hearing from several of you that you're feeling more alive. So hey, this is good news. És hogy többetektől azt halljuk, hogy élettel telibbnek érzitek magatokat, és ez egy jó hír. We've come for the human experience, and mostly we're not having even 20 to 30% of the full human experience. Itt vagyunk ebben az emberi tapasztalásban, és annak kb. A 20-30%-ánál többet nem tudunk megtapasztalni belőle. Just same like we mostly just use 20% of our brain. Éppen úgy, ahogy az agykapacitásunknak is kb. Csak a 20%-át használjuk. You don't know what's coming yet. Úgyhogy ki tudja még, mi jöhet. When we switch on all our capacities, how much more interesting it's going to be. Hogyha aktiváljuk minden képességünket, akkor ki tudja még, mennyi érdekes dolog fog történni velünk. So get ready for that. Vagy készülj fel erre. Mm-hmm. Thank you, Bia. Szatnám. Adam. A videóban, a tegnap esti videóban In the video of yesterday, Yogi Bhajan mesél arról, hogy rögtön az elején, hogy megtanult, vagy hogy ilyen okkult erő birtokába került, de hogy ez az isteniség leggonoszabb oldala. És hogy erről úgy nem beszél többet. in the beginning, he says that he learned certain occult power, he gained certain occult powers, but this is the worst side of divinity. But then he didn't talk about that more. De hogy ha egy kicsit erről tudna beszélni, hogy ezek mik, vagy mire célzott. Do you know eventually what he was referring to? What are these powers? In some other videos, he has spoke about it in some other lectures. Más videókban, más előadásokban beszélt erről. And there are different kind of occult powers. You can read online about the yogic powers.
És különböző okkult erőkre lehet szert tenni a jóga gyakorlás által, erről lehet online is olvasni. And Patanjali also speaks about that. Patanjali is beszél erről. There's extreme forms, A legextrémebb formái, to be able to walk through a wall or be heavy as a mountain or fly in the air. azok, hogy mondjuk át tudsz menni egy falon, vagy olyan nehéz leszel, mint egy hegy, vagy I'll just repülsz. tell you two little stories. Két rövid történetet szeretnék elmondani. So yoga, it's like what we call a tattva siddhi, the power of the elements. Van egy képesség, úgy hívják, hogy Tattva Siddhi, az elemek ereje. So, for example, you can change the climate. Például meg tudod változtatni ezzel az időjárást, az éghajlatot. And there was a wedding. És volt egy esküvő, And in India, they often have their weddings outside. és az Indiában az esküvők gyakran szabadtéren történnek. And he saw that the rain was coming, so he redirected the rain. És látta, hogy jön az eső, és akkor ezt eltérítette. And then a very old man who was like a yogi in secret that nobody knew. És volt egy idős ember, aki jogi volt, de senki nem tudott róla. And he came and said to Yogi Bhajan, I saw what you did, and it's going to generate a drought for all the farmers on that side of the country. És oda ment Yogi Bhajanhoz, és azt mondta neki, hogy láttam, hogy mit csináltál, és ezzel most szárazságot fogsz hozni a vidék azon részén a földműveseknek. Small change can have big consequence. Úgyhogy egy kicsi változtatásnak nagy következménye. So he realized his mistake, and that was what led him to go to the Golden Temple and to do 2 years of cleaning the floor to resolve that karma. És belátta, hogy hibát követett el, és ekkor kezdett el az aranytemplomba járni. 2 évig járt oda minden éjszaka takarítani a padlót, hogy ezt a karmát feloldja. When he came to America, Amikor Amerikába érkezett, one of his early students said, "Oh, I've lost my dog." az egyik korai tanítványa elmesélte neki, hogy elveszítette a kutyáját. So he meditated and he told her where to find the dog. Ő meditált, és megmondta neki, hogy hol találja meg a kutyát. But then she started telling everybody. És ez az illető ezt elkezdte mesélni mindenkinek. And he started getting lots of phone calls. I've lost my wedding ring. I've lost my cat. I've lost my parrot, and all kind of things. And he said, "Okay, I never want to do this again." És akkor egy csomó telefont kezdett el kapni erről, hogy ki mit hol hagyott el, és aztán rájött, hogy ezt soha többet nem szabad csinálnia. So occult powers can also be simple things like that, you know. So Ilyen okkult erők, ilyen egyszerű dolgok is lehetnek. but the point is, yeah, the moment we start exercising these powers, we have no idea all the consequences we start. De a lényeg az, hogy amint elkezdünk élni ezekkel az erőkkel, nem tudhatjuk, hogy mi lesz a következménye annak, amit elindítottunk. So the approach of the Sikh Gurus were to acknowledge that when you do deep meditation, these powers do come to you, but we don't use them. Úgyhogy a jogik arra jutottak, hogy amikor meditálsz, gyakorolsz, akkor ezek az erők, ennek az erőknek a birtokába kerülsz, de nem szabad őket használni. Yeah. Adam, anything else? Okay, Satnam. Saraswati Adi. I just wrote a few quotes down, not direct quotes, but some things that Yogi Bhajan said in the lecture. Én leírtam néhány idézetet a Yogi Bhajan szavaiból. He said, it's not the quality of the woman that matters. It's the balance of the mind in the woman. Which really Hogy nem a nő minősége számít, hanem az elméjének az állapota.
And he also spoke about when, by all standards, it's not possible, it's impossible. Your heart should be kind and your mind should be compassionate. What is not possible? I didn't understand. I think he was talking about, like, even in the most impossible situation when it's so hard for you to be, your heart should be kind and your mind should be compassionate. Tehát, hogy amikor az élet legnehezebb pillanataiban is, amikor minden lehetetlennek tűnik, a szívedben akkor is kedvesség kell legyen, az elmédben pedig együttérzés. And I think he ended towards the end though, he said, the problem is within you, not someone else. És aztán azzal zárta, hogy a probléma az benned van, nem másokban. That's right. So, interesting. Kindness is connected to number 7. A kedvesség a 7-es számmal van kapcsolatban. And 7 is a magnetic field. És a 7-es jelöli a mágneses mezőt. And your heart organ has a magnetic field. És a fizikai szívnek is van egy mágneses mezeje. A stronger magnetic field even than your brain. Erősebb, mint az agy. Yeah. And so that's the theme of kindness, forgiveness coming with number 7. És ezért tartozik a kedvesség és a megbocsájtás a 7-es számhoz. Otherwise your heart organ is going to corrupt your heart chakra when there's not the kindness. Hogyha nincs a szívedben kedvesség, akkor a fizikai szív beszélyezi a szívcsakrát. And your mind, remember crown chakra, this is the gateway to the infinite, number 8. A 8-as csakra, a korona csakra, az a kapu a végtelenre. And the heart is the cup for the compassion, it's not the source of the compassion. The heart? Heart chakra, we say cup of prayer, right? Number 4. És a 4-es szám, a szívcsakrát úgy is nevezzük, hogy az imádság kelyhe. So the compassion has to come through, and if your mind here is busy with all its stories, it doesn't permit the flow of compassion. És hogyha az együttérzés, amikor beáramlik a rendszerünkben, hogyha az elme túlságosan elfoglalt mindenfélékkel, akkor az együttérzés nem tud alá süllyedni a szívbe. Yeah, for that to come down and fill the heart to flow out to the world. Ezért fontos, hogy lecsendesítsük az elmét, engedjük megérkezni az együttérzést, és aztán ezt áramoltassuk a világ felé. The heart has to be kind enough to receive and share that compassion. És a szívben elég kedvesség kell, hogy legyen ahhoz, hogy be tudja fogadni az együttérzést, és meg is tudja osztani. And your mind has to be transparent enough to allow the compassion to come through. És az elmédnek kellően áteresztőnek kell lenni ahhoz, hogy keresztül tudja engedni magán az együttérzést. Satnam. Mrityul Radha. Satnam. I would like to also mention that I felt very intensive pause during the last extra meditation last day. Nekem is nagyon intenzív érzéseim voltak a tegnapi meditáció után. És hogy azt szerettem volna kérdezni ezzel kapcsolatban, hogy én sokszor úgy érzem, hogy nem itt a harmadik szememnél, hanem fölötte nagyon aktív, ami a homlokomnak a középső és felső része, ami úgy hallottam, hogy bizonyos, nem tudtam még anyagot találni róla, de hogy azt hiszem szóma csakrának hívják, csak nem tudok róla semmit, esetleg, hogyha erről kaphatnék valami információt, akkor megköszönném, hogy ez mi lehet. So és hátul is. Vagy mondd el magadnak, vagy... So the pulsation is rather hogy erős, strong. intense,
front of the head, the upper part, not the lower, and also the back of the head. And I heard that in some teachings it was referred Soma chakra, and I don't have so much information, and I wanted to ask you to describe a little bit. Which chakra? So it is not the Ajna chakra, it is above Ah, this Some part. traditions refers to it as Soma chakra. say again. Soma. Soma. Okay. It's a subtle thing. So we have the point here where the root of the nose goes in and it's between the eyebrows. Ez egy finom dolog. A két szemöldök közti pontnál, az orrnyeregnél van ez a... That's normally where the pulse is coming, the pituitary pulse. Általában itt érzékeljük az agyalapi mirigy lüktetését. Higher up is a kind of a connection to the subtle body. A felsőbb terület, az pedig a finom testtel van kapcsolatban. And it's also said to be something like a connection to your master. Azt is mondják, hogy ez a kapcsolatot jelenti a mestereddel. If you would have a vision, like when you go in the church or something and you see the Christ on the cross, but it's up high, yeah? It's an angle. If you have, Ugye amikor például belépsz a templomba, akkor is ugye a Krisztust a kereszten fönt látod egy bizonyos szögben. if you would have a vision of a deity coming to visit you, it's coming through this point. És hogyha megjelenik neked valamiféle istenség, aki eljön és meglátogat téged, az is nem föntről érkezik, ezzel a ponttal van kapcsolatban. More than that, I'm not sure that I know, but there's a blessing comes, like the darshan coming through this point. Ennél többet nem tudok róla, de minden esetre az a lényeg, hogy a dársán, áldás érkezik ezen a ponton keresztül. Many thanks for this information, because the second part was also linked to this, because I was not able to sleep all the night, and I heard and saw some teachings. Right. and I wanted to show you first. I will send it to you. I created after I woke up. And this is about the existence and non-existence and time and space, and it was all night, and I could sing, and the answer was coming. I'm very grateful for this. Yeah, you were getting teachings, exactly. Yeah, I had a feeling that you are teaching me during the night. Thank you very much. Igen, szóval hogy azt akartam mondani, hogy a második része kapcsolatban van egy kicsit azzal, ami információt ugye kaptam erre a Soma csakrára, mert hogy este olyan volt egész éjszaka, mint hogy nem tudtam volna aludni, és ilyen transzba lettem volna, és hogy egy ábrát rajzoltak nekem, és kérdeztem dolgokat, és akkor így állt össze a kép erről, amiről beszéltünk, hogy létezés, nem létezés, test és lélek, és hogy ha akarjátok, akkor majd esetleg átküldöm. I do spend a lot of my nights teaching. Thank you very much, Satnam. Nagyon sok éjszakámat. A lot of students keep me awake at night. Sok tanítványom tart ébren éjszakánként. All right. Pavanjit, your microphone's a bit quieter than all the others. When I hear others people speaking, they're much louder than you. Okay, I try to come closer. No, if you're on a laptop, you can check your microphone on Zoom if it's on its highest level. It is. Oh, okay. Can you hear me well now? Yeah, well, when you're closer, certainly much better, yeah. Yeah, it's just my eyes can't. I know. But because it's a bit strange, other people are very loud, and when you speak, you're very quiet, and then I have to turn the volume more up, and then others. Sorry, I don't have a Bluetooth speaker. Yeah. Okay, so we can go over this for now.
All right, people. What do we have to do today? Na, lássuk, mi a dolgunk mára. We're going to be making a transition. Egy átmenetet fogunk ma végezni. There's the structure of the mind and the interrelation of the personal mind with the universal mind. Az elme struktúrájára fogunk beszélni, és a kapcsolat az a személyes elme és az egyetemes elme kapcsolatáról. Yeah. Okay. The first thing is we've kind of warmed up to this over the days, but now we want to get very concrete. How well do you know your personal negative, positive, and neutral mind? Igazából már melegítettünk erre az elmúlt napokban, de ma azt nagyon fontos megvizsgálnunk, hogy mennyire ismered te magad a saját pozitív, negatív és semleges elméd működés. Okay. So let's you have to know what's the strengths and the weaknesses of these three minds. Hogy tudnod kell, hogy mik az erősségei és a gyengeségei ennek a három elmének. And they're called functional minds. Funkcionális elmének hívják őket. Yeah, they serve a function for you. Valamilyen szerepet töltenek be neked. So we're going to tune in to different states that you might remember. És úgyhogy különböző állapotokra fogunk ráhangolódni, amikre talán emlékszel. Starting with the negative. Kezdjük a negatívval. Situations which make you feel insecure. Olyan helyzetek, amelyek bizonytalannak érzed magad. Which you then become defensive and protective. Amikor vagy támadóan viselkedsz, vagy védekezel, You go into self-doubt, vagy megkérdőjelezed magad, survival mode, túlélő módba kapcsolsz, maybe regressing back to the past a little bit, vagy visszacsúszol a múltba, or a lot. vagy egy kicsit, vagy nagyon. Yeah, fearful, anxious, Helyzetek, amik félelemmel, szorongással töltenek el. your negative mind is kind of screaming at that moment. Ezekben a helyzetekben a negatív elmét sikoltozik. Okay, can you recognize those moments in your life? Fel tudod-e ismerni az ilyen pillanatokat az életedben? Melyek ezek a helyek? Yeah. And what else you associate with those moments? És mivel asszociálod ezeket a pillanatokat? Is it a state that arises for you daily? Ez egy olyan állapot, ami nap mint nap előfordul veled, Maybe lightly, csak kismértékben, and then other times when it seems to be more strong. és vannak-e olyan helyzetek, amikor erősebbnek tűnik ez a jelenség? Negative mind, as we say, like assume the worst. A negatív elme mindig a legrosszabbat feltételezi. Do you have a tendency to do that? Van-e hajlamod arra, hogy ezt Yeah. te is így gondolkozz? Simply the capacity to say no, right? Képes vagy-e nemet mondani? It's very organic. Nagyon organikus ez az elme. So even your mind might be saying, it's okay, you know, your thoughts, but your body is going like, don't like it. Még akkor is, hogyha az elméd azt mondja, hogy minden oké, ez így rendben van, a tested nagyon erősen reagál, és azt üzeni, hogy nem, nincs rendben, nem szeretem ezt. Negative mind is more organic than the others. Ugye a negatív elme a másik kettőnél organikusabban működik. Very instinctive. Nagyon ösztönös. It's even just like you go somewhere or you're with somebody and you just feel like this is a bad smell. Például, ha együtt vagy valaki, vagy elmész valahova, és érzed, hogy van valami rossz szag a levegőben.
Or you take food in the kitchen and is it still good to eat? And you smell it and go, I think it's going off. I'm not going to eat this. Vagy amikor a konyhában előveszel egy régi ételt, és érzed, hogy már nem jó az illata, már nem fogod megenni. No, even that. That's the instinctive nature of your negative mind. Ez az érzékelés is a negatív elme ösztönös természetéből fakad. You go to a buffet and you're seeing all the options of the food, and even if you're not aware of it, what your subconscious negative mind is doing, first of all, eliminating all the things that you're not going to touch. Például, amikor elmész egy büfébe, akkor még ha nem is vagy tudatában, a negatív elme azonnal ki fogja szelektálni azokat a dolgokat, amikhez hozzá se fogsz nyúlni. But it's doing that not just to negate. De ezt nem tagadásból teszi. Your negative mind is also linked to your hunger. A negatív elme az éhséggel is kapcsolatban van. I am hungry, I do need something. Tudod, hogy éhes vagy, és valamire szükséged van. A very pure state of need before it becomes attached to I need this or I need that. It's just a state of need itself. Ez egy ilyen szükségállapot, anélkül, hogy bármihez ragaszkodna, egyszerűen csak tudatába kerülsz annak, hogy valamire szükséged van. So negative implies that kind of state of emptiness in a way. Úgyhogy a negatív előjel az magában foglalja a hiány, vagy az üresség állapotát. Okay. So, how is it going? Do you recognize your negative mind? Szóval mi a helyzet veled? Felismered-e a negatív elméd működését? Remember that it's not the content. Emlékezz rá, hogy ez nem egy tartalmat jelent, It's the flow that's going on with you in you. It's the organic flow. hanem arra az organikus, természetes áramlásra vagyunk kíváncsiak, ami megjelenik benned. Your positive mind which fixes on content. A pozitív elme az, amit jobban érdekel a tartalom. Negative mind is more in a process. A negatív elme az inkább folyamatban működik. Ask any questions, or is there something you would like to add to the understanding of the negative mind? Van-e kérdésetek a negatív elme működésével kapcsolatban, vagy szeretnétek-e bármit hozzátenni? Is it linked to past experience, like this function of protecting from threats or dangers? Can it be fed by past experiences? In its purest form, that sense of protection is just simply very instinctively intelligent and is independent of past experience. Azt kérdeztem, hogy kapcsolatban van-e a múltbéli tapasztalatokkal, hogy lehet-e az, hogy ez a védelmi funkciója a múltbéli tapasztalatokból táplálkozik, és azt mondta Sivcsaran, hogy a védelmi funkció az egy nagyon ártatlan, tiszta működés, és nem kötődik feltétlen a múlthoz. You know, we might say like, I smell danger. Mondjuk, amikor azt mondod, hogy veszélyt szimatolok. In a very young child, you take that child with you as you go and visit a neighbor or a friend's house, and the child responds to the environment. You know, I'm talking about a little baby, and it's like, I'm uncomfortable here. I can't say why. It's nothing to do with the past experience. I just feel it's not a comfortable place to be. Ez egy nagyon ösztönös működés bennünk, például a kisgyerekekben még nagyon élő, ha mondjuk elmész vele valahova, átviszed a szomszédhoz, és látod rajta, hogy kényelmetlenül érzi magát, nem kötődik semmi múltbéli eseményhez, csak nincs jól ott. Yeah, the psyche of this family is not healthy, and the baby just reacts to that. Mondjuk érzékeli, hogy annak a családnak a pszichéje nem egészséges, és reagál rá. It's like, how to put it, there's something pure and innocent about it, actually.
van valami nagyon tiszta és ártatlan ebben a működésben. And so this is interesting to reflect on. Your innocence is your barometer through which you recognize something toxic. És az ártatlanságod az a barométer, az a mérőeszköz, amin keresztül észreveszed, hogy valami mérgező. Mm-hmm. Is that clear? Yeah, do you understand? Before it gets colored with stories from the past. Hát mielőtt, ez már akkor is működik, mielőtt még a múlt eseményei beszíneznék ezt az érzékelést. You already have an innate sense of purity and innocence. Tehát van benned egy veled született tisztaság és ártatlanság. And then organically you're sensing, does my environment correspond to that and support that? És a környezeted támogatja ezt az érzékelést. Or not. Vagy nem. Then along comes experience, which generates history for you. És aztán persze jönnek a tapasztalások, ami generál egy történetet. When an adult says, "Oh, my negative mind, gives me so much trouble," Van, aki azt mondja, hogy jó, a negatív elmémmel annyi bajom van. It's not actually the negative mind. Well, it is and it isn't. We have to say like that. Ez nem csak a negatív mind, vagy nem csak a negatív elme is, és nem is. Mm-hmm. So what happened? Remember, this is the negative mind is your positive mind is your semi-conscious domain. Emlékeztek a hármas pozitív elme, az a fél tudatos rész. And then your social maya Társadalmi majánk imposes onto you certain injunctions and effects. Különböző választások elé állít, és hatással van rád. And the adults in your environment tell you, you're a good girl, you're a bad girl, you should do this, you shouldn't do that, this is right, this is wrong. És a felnőttek a környezetedben azt megmondják neked, hogy jó lány vagy-e, vagy rossz lány vagy-e, mi a helyes, mi nem helyes, és hogyan kell viselkedned. Even just by the way they look at you through their eyes. Azáltal is hatással vannak rád, ahogy rád néznek. And we say the child is innocent enough to assume the guilt. És a gyerek elég ártatlan ahhoz, hogy magára vegye a bűntudatot. And so you absorb all those projections from the others. És magadra veszed ezt a rengeteg projekciót másoktól. And they sink into your subconscious. És ezek mind alámerülnek a tudatalattidba. And then they start to form into little subpersonalities. És kicsi alszemélyiségeket hoznak létre. Shame, guilt, upset, wounded, victim, etc. Áldozat, megsebzett, szégyenteljes, bűntudat. And then you live your life. És aztán éled tovább az életedet. And then something comes along and you feel triggered. És aztán történik valami, ami felpiszkál, triggerel. Because something is poking and provoking these things to come up. Mert ez a valami, ez a helyzet felhozza a mélyből ezeket az alszemélyiségeket. When we meditate, especially with mantra, amikor meditálunk, különösen ha ezt mantrával tesszük, it's the same thing. We're running a river through the subconscious
to clean out this history. Akkor is ezt csináljuk, a tudatalattiba küldünk rezgéseket, hogy megtisztítsuk a történetét. Yeah. So history is like something that has been added on top of the innocence in a way. A történet az mint egy ilyen külső réteg így rátelepedett az ártatlanságunkra. Yeah. Is this making more sense? Ez így érthető? Indeed, for you it's more clear. You asked the question, yeah? We think it's the negative mind giving me trouble, but it's the positive mind that put the trouble in there. Tehát azt hiszük, hogy a negatív elme okozza a bajt, pedig valójában a pozitív elme tette oda a bajt, vagy süllyesztette oda a problémát. Yeah. We have to be clear here that negative doesn't mean bad and positive doesn't mean good. Szóval itt fontos észben tartani, hogy a negatív az nem jelenti azt, hogy rossz, és a pozitív nem jelenti azt, hogy jó. If I say no to something, yeah, that doesn't mean I'm doing something bad. I'm just saying, not for me, thank you. Ha valamire nemet mondok, azt nem jelenti azt, hogy ez a dolog rossz, én egyszerűen csak köszönöm, nem kérem azt. So my negative mind really should serve me to establish boundaries. A negatív elmének szolgálnia kell engem, hogy meghúzzam abban, hogy meghúzzam a határaimat. As well as take care of my real needs, not my addictions, but what do I really need? És arról is a negatív elme gondoskodik, hogy a valódi szükségleteimmel foglalkozzak, ne a függőségeimmel. Self-care is very important to keep a healthy negative mind. Úgyhogy az öngondoskodás nagyon fontos része annak, hogy a negatív elménket egészségesen tartsuk. So your parent tells you you're a bad girl. Ha azt mondják a szüleid, hogy rossz kislány vagy, Positive mind likes to reinforce. a pozitív elme szeretné ezt megerősíteni. Oh, yes, you're a bad girl because. És akkor azt mondja neked, hogy igen, rossz kislány vagy, ezért és ezért. This is how the positive mind works. Így működik a pozitív elme. It's your busy mind. Ez a te elfoglalt elméd. So the moment, and then of course, if something in your environment also touches on one of those memories, the positive mind will start to look for more. Oh yeah, and remember last year, and remember when you were a child, and remember how he was looking at you. And it just throws everything onto the fire. Tehát ha valami triggereli benned ezeket a mélybe süllyedt dolgokat, akkor a pozitív elme azonnal bekapcsol, és újabb dolgokat hoz föl a mélyből, amik alátámasztják ezt a negatív ítéletet. So it can be that your positive mind is actually causing you at least as much trouble as what you think is the negative mind. Úgyhogy simán lehet, hogy a pozitív elméd legalább olyan mértékben részese a problémáidnak, mint a negatív elméd. Yesterday, I'm just remembering now, we touched on this idea that certain ways of thinking just have to be like abandoned. I don't do shame anymore. I don't do guilt anymore. I don't remember where those thoughts take you. I'm not going there. I don't want to end up like that. So these thoughts are out of my mind. És emlékeztek, tegnap beszéltünk arról, hogy bizonyos fajta gondolatoknak egyszerűen nem szabad többé helyet adni, mint például a szégyen. Amint megjelenik, azt kell mondani, hogy nem, már soha többet nem megyek ebbe az irányba, azt nem engedem meg. But then you have to have an alternative. De ehhez szükséged van egy alternatívára. Positive mind doesn't give you something else to be busy. You know, hey mind, you want to be busy? Be busy with this affirmation. De a pozitív elme nem fog magától adni neked helyette egy másik megerősítést, úgyhogy neked kell azt mondanod, hogy na elmém, akkor inkább ezzel a mondattal foglalkozz, ezt ismételgesd. Okay, negative mind says the glass is half empty.
A negatív elme azt mondja, hogy a pohár félig üres. And then the positive mind starts to go, oh, so we're all going to die. És erre a pozitív elme azt mondja, hogy akkor mind meg fogunk halni. Or the positive mind says, well, the glass is also half full. De a pozitív elme azt is mondja, hogy hát igazából a pohár félig tele van. So what can we do with that? Mihez kezdjünk ezzel? Yes, Saraswati Adi. Satnam. I was just wondering, I'm getting the protective sensing of the negative mind kind of confused with intuition. Én úgy érzem, hogy összekeveredik bennem a negatív elmének a védelmező funkciója és az intuíció. Intuition is number 4, Az intuíció az a 4-es számhoz tartozik, which is a double 2, ami egy dupla 2-es, but links to the negative mind. tehát kapcsolódik a negatív elméhez. Okay, so the negative mind throws up some signal. A negatív elme feldob valamit, There's a loud knock on the door. valaki hangosan kopog az ajtón, And then the neutral mind is the one that has to work out, okay, my body is reacting, but is this, remember, the mind doesn't know the difference between a fantasy and a reality. és akkor a semleges elme feladata az, hogy eldöntse, mi a valóság. Oké, a testem reagál, de vajon mi történik? És az elme, emlékeztek, nem tud különbséget tenni a valóság és a fantázia közt. And your neutral mind is the consciousness. És a semleges elméd a tudatosság. Intuition is consciousness. Az intuíció az a tudatosságból. Okay, intuition says, oh, I'm feeling some signals. Az intuíció azt mondja, hogy érzek jeleket, Now I have to go to my heart center and figure out what's the reality within what signals I'm getting. és most meg kell érkeznem a szívembe, és megnézni, hogy mi a valósága alapja azoknak a jeleknek, amiket veszek. Instinct is like the horse, and the intuition is the rider of the horse. Az ösztön az olyan, mint a ló, és az intuíció pedig a lovas. So there's a movement in the bush, Hogyha van valami megmozdul a bokorban, and then the horse jumps a little bit, like, oh, danger. és a ló egyből megugrik, mert veszélynek érzékeli, But the rider sees that it's just a little rat or something, it's not a snake. de a lovas látja, hogy ez csak egy kis egér volt ott, nem egy kígyó, And then uses the positive mind to give reassurance to the horse. Everything's okay. Come on, stay on the track. akkor a pozitív elmét használja arra, hogy megnyugtassa a lovat, és azt mondja neki, hogy minden rendben van, nyugodtan maradj az úton. Or indeed, it is a snake and we need to stop. Still, don't move. Vagy valóban ott egy kígyó, és akkor most meg kell állnunk, és nem mozdulni. Because indeed our intuition, our instinct does have this coloring of history. So any movement, we feel like, could be danger, assume the worst. Mert hogy valóban vannak múltbéli tapasztalataink, amik beszínezhetik az érzékelésünket, és mondhatjuk azt, hogy hát igen, ez akár veszélyes is lehet, tehát a lehető legrosszabb is történhet. And neutral mind is the one who has to decide. És a semleges elme az, akinek döntést kell hoznia. Is it really a danger? Valóban itt most veszélyről van szó? Because in between the negative and positive, the negative and the neutral, A negatív és a semleges elme között positive mind is not very well trained, so it's running around like, okay, is it a danger, or who should I listen to, the rider or the horse? And it's kind of caught in between. a pozitív elme megreked a kettő között, és össze-vissza rohangál, és nem tudja, hogy mit évő legyen. Most akkor veszély van? Mit kell csinálni? Like a child with two parents who are very, very different and give different signals, and then the child is confused, like who's right and who's wrong.
Olyan, mint egy megzavarodott kisgyerek, akinek a szülei nagyon különböző információkat, meg jeleket adnak, és nem tudja, hogy kinek van igaza. So the positive mind kind of lacks a healthy. Remember, we talked day one about the reference, need for a reference. Emlékeztek, első nap beszéltünk a referenciáról, a viszonyítási pontról. So the positive mind, like the algorithms on social media, is just governed by whatever the social forces around tell it this is right. Positive mind goes, oh yeah, okay, and. De a pozitív elme az olyan, mint a közösségi média algoritmusa, csak megy azzal, ami az éppen aktuális trend körülötte, ha valaki azt mondja neki, hogy ez a helyes, akkor ő azt mondja, hogy ja, igen, oké, és akkor még mi? One of the biggest problems we have really in the life, and now worse than ever, we are not in command of our positive mind. És ezekben az időkben az egyik legnagyobb problémánk az az, hogy nem vagyunk urai a pozitív elménknek. Okay, I'm thinking of the story of the monkeys. A majmok történeteit felidézve, And they're in a cage, amelyek ketrecben élnek, and somebody puts in a ladder, valaki oda tesz egy bőrt, and then hangs some bananas into the cage. belógat banánt a ketrecbe, But anytime a monkey tries to go up the ladder to get the bananas, what happens then? anytime a monkey tries to go up the ladder to get the bananas, Jó, rosszul értettem az előbb, tehát egy létrát tesznek be, de amint egy majom próbál fölmenni a banánért, there's a spray of water that just knocks the monkey off the ladder. akkor jön egy erős vízsugár, ami lelő ki a majmot a létráról. Still, from time to time, a monkey tries to get the bananas, but Időnként azért némelyik majom még újra megpróbálja megszerezni a banánt, so far no monkey succeeded. és eddig még egy majomnak se sikerült. Now, this goes on and on and on. És ez így megy tovább. And little by little, they take one monkey out and put in a new monkey. És aztán egy idő után kivesznek egy majmot, és betesznek a helyére egy újat. But when new monkey comes in Akkor bejön az új majom, and starts to go up the ladder, és elkezd fölmászni a létrán, most of the other monkeys start screaming and saying to the monkey, don't go up the ladder, no. akkor a többi majom elkezd sikoltozni, és próbálja jelezni neki, hogy ne menjen fel a létrán. And they know why. És nem hazudnak. They've experienced it or seen it, that this hose of water comes and just knocks you off the ladder. Tudják miért? Mert már megtapasztalták, hogy majd jön egy erős vízsugár, és ledob a létráról. Now it goes on, that they take one monkey out, put in another monkey, És ez így megy tovább, mindig egyet kivesznek, betesznek egy újat, and at a certain point, none of the original monkeys are in the cage, és lesz egy pont, ahol már Okay. egyetlen majom sincs ott az első csoportból, There's all these new monkeys there. They've never seen this hose of water. és olyan majmok vannak csak bent, akik soha nem látták ezt a vízsugarat, But they know we don't go up the ladder. de azt megtanulták, hogy a létrán nem megyünk fel. A new monkey comes in, Bejön egy új majom, sees the bananas, látja a banánt, tries to go up the ladder. megpróbál fölmenni a létrán, All the other monkeys are screaming and pulling that monkey. No, don't go up the ladder. Don't do it. és az összes többi majom sikoltozik, és próbálja lebeszélni róla, hogy fölmenjen. And the monkey says, well, why? There's bananas. És a új majom azt mondja, hogy de hát miért? Hát ott vannak a banánok. And all the other monkeys say, we don't know, but it's always been like that. És a többi azt mondja, nem tudjuk, de ez mindig így volt. This is the effect of the positive mind, social reinforcement. Ez a hatása a pozitív elmének, a társadalmi megerősítés. And this is what happens. You're a child and your mother tells you some rule and you say, but mommy, why? And mommy says, because I said so.
És ez történik gyerekkorodtól kezdve. Az anyukád azt mond neked egy szabályt, te meg megkérdezed, hogy miért, és az anyukád azt mondja, azért, mert én azt mondtam. But the child is, but why? És a gyerek megkérdezi, de miért? You can't ask this question. Just do what you're told. De ezt a kérdést nem teheted föl, csak csináld azt, amit mondtam. And then by the time you're an adult, you're telling your children what to do, and you also can't tell them why. És aztán, amikor te felnőtté válsz, és gyerekeid lesznek, akkor te is csak alkalmazod rájuk a szabályokat, de nem tudod nekik megmondani, hogy miért. Positive mind is kidnapped by these social traditions, and nobody knows why. Úgyhogy a pozitív elme tárolja ezeket a társadalmi szokásokat, megegyezéseket, és senki nem tudja, hogy miért. I was part of a small community, Valaha része voltam egy kis közösségnek, but because of my radical way of thinking, de mivel én nagyon radikálisan gondoltam, they kept telling me, "You're not one of us. You're not one of us." mindig azt mondták nekem, hogy te nem vagy közülünk való. But within 4 years, all of the people who told me, "You're not one of us," were all out of the community, and I was still there. De 4 éven belül az összes ember, aki azt mondta, hogy nem vagy közülünk való, az elhagyta a közösséget, és én még mindig ott voltam. Because I didn't accept the social pressure, I gave my own affirmation. I know who I am, I know what I'm about, and I know that I'm part of this. Mert én nem fogadtam el a társadalmi nyomást. Én tudtam, hogy ki vagyok, tudtam, hogy része vagyok ennek. People tell me things and I say, "Who told you that? Where did you learn that from?" És az emberek néha azt kérdezik tőlem, hogy ki mondta neked ezt, honnan tanultad? Who told you you're guilty? Ki mondta neked, hogy bűnös vagy? Who told you you're not worthy of love? Ki mondta neked, hogy nem vagy méltó a szeretetre? Who told you you're a failure? Ki mondta neked azt, hogy egy rakás It szerencsétlenség? was not you. You didn't tell you that. Nem te mondtad magadnak, But you believed it in your innocence. de az ártatlanságodban elhitted ezt. And then your positive mind goes, "Oh, okay, is that the work I have to do? I will now help you to confirm that that's the case." És akkor a pozitív elme azt mondja, hogy ja, ezt kell csinálnom, jó, akkor elkezd azon dolgozni, hogy megerősítsen téged abban, hogy tényleg ez a valóság. Am I succeeding to convey to you the importance that you take control of your positive mind and you choose the affirmations you give to yourself? Nem tudom, sikerül most meggyőznöm titeket arról, hogy mennyire fontos átvenni az irányítást a pozitív elmétek fölött, és elkezdjetek ti magatoknak saját megerősítéseket adni? Yes? Yes. So, can you think about that? When are the times when your positive mind has worked well for you? Akkor vissza tudtok emlékezni olyan helyzetekre, amikor a pozitív elmétek jól működött, nektek dolgozott. When it gave you support, encouragement, hope, enthusiasm. Amikor támogatást nyújtott, reményt, lelkesedést. Can you identify clearly those moments? Be tudod-e azonosítani tisztán ezeket a pillanatokat? Okay. And then contrast that. Can you recognize the times when your positive mind is doing a mental reinforcement of all these
unhealthy affirmations about yourself. És ezzel ellentétben fel tudod-e ismerni azokat a helyzeteket is, amikor a pozitív elméd mentálisan megerősíti ezeket a negatív programokat. Mhm. Can you see the contrast? Who is your positive mind working for? Látod-e a kontrasztot, és hogy mikor kinek dolgozik a pozitív elméd? Is it interpreting your experience to add to I'm the victim, I'm not good enough? Azért dolgozik a pozitív elméd, hogy megerősítse benned ezeket a hitrendszereket, hogy nem vagyok elég jó, nem I can't. nem vagyok rá képes. We can call them negative affirmations. Nevezhetjük ezeket negatív An megerősítéseknek. affirmation because the mind is saying, I can not do it. I am not worthy. That starts with an affirmation, but then it becomes negative. Igazából ezek is megerősítések, csak aztán negatívba fordulnak át. Mondjuk hát ezt nem tudom, hogy lehet lefordítani, tehát hogy képes vagyok. Me, teacher, I don't think I know enough. Én, a tanár, nem hiszem, hogy eleget tudok. I am not ready. Nem vagyok kész. I am not able to lead a mantra. Nem vagyok képes elzengetni egy mantrát. See what's happened? You start with the affirmation, I am, but then you throw in this negative. Tehát a magyarban ezt nem lehet olyan jól lefordítani, de az angolban a negatív kicsengik. I don't mean negative bad. It just means you negate. I am, and then you say I'm not. You negate yourself. A negatív megerősítés is egy állítással kezdődik, de aztán letagadod magad. But then, in reality, that is a crime against yourself. És valójában ez egy bűncselekmény saját magad ellen. So you are guilty. What? So Yes, you are. that's what happens. Then that's the trouble, because then you become guilty about feeling guilty. This is the reinforcement now. És akkor duplán bajban kerülünk, mert akkor amiatt van bűntudatunk, hogy bűnösek vagyunk valóban, mert bűnt követünk el magunknak. And that's also still looking past rather than future. És még mindig a múlt felé tekintés, mint a jövő irányába fordulás. I'd like to hear a little something from you. At least write something in the chat. How are you seeing this situation with your positive mind? What are you going to do with this? És szeretnék hallani tőletek valamit, a chatbe írjatok, légy szíves, hogy látjátok ti ezt a helyzetet, mit tennétek a pozitív elmével kapcsolatban. What are you understanding from what we've said? Mit értettetek meg ebből, ami elhangzott? So I'm asking a little feedback here. Szeretnék egy kis visszajelzést kapni tőletek. And wait for your comments, yeah? Így várok néhány válaszra. Saraswati Adi. When you described the kind of state or the quality of the kind of state that the negative mind would produce, so the anxiety, the fear, I really recognize that. Mikor leírtad, hogy milyen állapotokat hoz létre a negatív elme, abban nagyon magamra ismertem. And it kind of a little bit made me question, is there something I need to develop with my negative mind? Kell-e bármit kifejlesztenem a negatív elmémben? But I've always felt, and then when you explained more about the positive mind, I felt like, the positive mind has kind of done the work of kind of pushing that stuff into the negative mind. És aztán, amikor a pozitív elméről beszéltél, akkor rájöttem, hogy a pozitív elme végezte ezt a munkát, hogy beletolta a negatívba ezeket a dolgokat. So I guess my question is,
when is the negative mind really ever needing, is it more like it needs cleaning of all of the, rather than developing or balancing? Developing what? That, I guess my question is, does the negative mind, if we're thinking about working on the negative mind balancing or developing, but for me it feels like maybe inherently there's nothing really wrong, it's just we need to clean it. Tehát az a kérdésem, hogy hogyan kell dolgoznunk ezzel a helyzettel. Most az érzésem, mintha nem lenne alapvetően gond vele, inkább a negatív elmével, hanem inkább csak megtisztításra volna szüksége. The Kundalini is a nerve of your soul, A kundalini a lelked idege, and it must rise through your subconscious, through the semi-conscious, to reach your conscious. és a tudatalattidon és a féltudatosságodon keresztül kell emelkednie, hogy eljusson a tudatosságodig. Nerve of your soul, that means there's a communication line that your soul can communicate to you. A lélek idege, vagyis azt jelenti, hogy ez egy kommunikációs csatorna, amin keresztül a lelked tud kommunikálni veled. And it must come through the subconscious. És át kell hatolnia a tudatalattin. So indeed, the subconscious must be clean. Úgyhogy valóban a tudatalattinak meg kell tisztulnia. So then instinct can actually become a source of wisdom. És akkor az ösztön, az valóban a bölcsesség forrása lehet. I want to be able to trust my body and the communication it gives to me. Én képes szeretnék lenni arra, hogy megbízhassak a testemben, és azokban az információkban, amikkel ellát. But if it's toxic, De ha ez mérgező, physically toxic, emotionally, hormonally toxic, fizikálisan, hormonálisan mérgekkel teli a testem, toxic with imprints of past memories, vagy megmérgezték a múlt lenyomatai, how can I trust the communication my body gives me? akkor hogy tudnék megbízni a testem közléseiben? So, clean it out, but clean it out so that it can flow. Úgyhogy tisztítsd meg a testedet is, hogy szabadon áramolhasson. Not just clean it out and ignore it, clean it out to listen to it. Tisztítsd meg, hogy tudj hallgatni rá. Couple of lines in the Japji with the Sunya, deep listening, you understand your nadis, your meridians, your chakras, all the yogic anatomy of your body becomes clear to you through deep listening. A Japjiban is van néhány sor erről, hogy a mély hallgatás révén a csakráid, az elemek, minden beszél hozzád, és ezt képes vagy megérteni, meghallani, ha hallgatsz, figyelsz. Okay, the natural body wisdom can reveal itself. Tehát a test természetes bölcsessége meg tud mutatkozni. And it by itself will ask you, keep me clean. És önmagától kéri tőled, hogy tarts engem tisztán. Clean thoughts, clean emotions, clean food, clean life, clean environment. Legyenek tiszták a gondolataid, a táplálékod, tartsd tisztán a környezetedet. Stop accumulating junk. Ne gyűjtögess szemetet. Emotional garbage, mental garbage, physical garbage. Érzelmi, mentális vagy fizikai szemetet. Got that? Értitek? So what do we have in the chat? Not to reaffirm negative affirmations. Exactly. And have an alternative. Don't forget that. Erősítsünk meg negatív megerősítéseket, amelyek nem. What do I affirm instead? De akkor mit teszek a helyébe? Go on. What does Bia say? To me, related to my positive mind, it's much easier remembering certain things. What?
I don't understand this, Bea. Can you translate, please? Yes. So once we needed to find something positive regarding our positive minds, I just found easily a way when my positive mind is working not so well. So when I'm using my positive mind for negative affirmation, and it is difficult at this moment to me to find a way when, or an example when my positive mind is working well, and it supports me. Okay, can you say that in Hungarian? Okay? Szóval, hogy nekem most így könnyebb volt, sokkal könnyebb volt találnom olyan működését a pozitív elmémnek, amikor ezeket a negatív régi, tehát amit ilyen negatív hitrendszereket erősít meg. Okay, so interesting that you use this is a message for everybody, right? Bea is saying, I can't find the moment, a phrase when my positive mind is supporting me. Tehát azt mondtad, hogy nem nehéz olyan mondatot találnom, amivel a pozitív elmém engem támogat. I can't find means I'm looking for that phrase. Ha nem találom, az azt jelenti, hogy keresem ezt. What I want to tell you is positive mind is also creative. So you have the chance to create that phrase. Don't look for it, create it. De azt akarom neked mondani, hogy a pozitív elme az kreatív, de teremteni. Tehát ne keresd ezt a mondatot, hanem teremtsd meg magadnak. Mind is producer, produces things, it's a manufacturing. So manufacture for yourself some phrases that you would feel like, I would like that phrase. Az elme te folyamatosan termel, olyan, mint egy kézműves, úgyhogy azt szeretném, hogy te alkosd meg magadnak ezt a mondatot, ezt a megerősítést. Bea, can you accept that? Ezt el tudod fogadni, Bea? Yes, I can accept it, thank you, but I don't understand. Come on. So no, it's nem tudom, hogy van angolul a vakfolt, Évi. So Like a blind spot. Yeah, it seems to be a blind spot for me. You know, if you were to come into, let's say, a workshop where we're going to do some artistic creativity, yeah? Eljönnél egy workshopra, ahol valamilyen művészi tevékenységet folytatunk. You're going to create. You're going to take the colors and you're going to start painting something on a canvas. Akkor majd ott lesznek előtted a festékek, és valamit létrehozol ott a vásznon. So, and of course, you can have like, what would it be called? Like we say, the writer's block, you know, like, but I don't know where to start. I don't know where to start. De elképzelhető, hogy belekerülsz egy olyan állapotba, mint amilyen az írói válság például, amikor nem tudják elkezdeni az írást. Of course, then there's like a paralysis, yeah? Ez olyan, mint egy ilyen bénultság. And the teacher might say, look, choose a color. És akkor a tanár azt mondja, hogy figyelj, You go, well, okay, red. válasz egy színt, jó legyen. Okay, put your brush in the red paint. Akkor te más bele az ecsetedet a piros festékbe. Okay, what do I do now? De most aztán mit csináljak? Put your brush on the canvas. Csak húzz egy vonalat a vászonra. Just make a mark. Valami jelet tegyél oda. Just like, this is self-initiation, you know? You just have to take a step in. Ez az önbeavatás, hogy meg kell tenned a lépést, az első lépést. Tenned kell egy lépést. Making that initial mark. Lehet tenni azt az első jelet, oda tenni. This is equivalent to, and so many of our negative affirmations start with I am. És ez egyenlő azzal, hogy a pozitív megerősítéseink többnyire úgy kezdődnek, hogy én vagyok. And then we jump to not. Csak aztán általában oda azzal folytatjuk, hogy nem. Let's cut that. Let's cut. Just go. I am. Úgyhogy kezdjük csak ezzel. Én vagyok. Because when you turn it the other way around, you got, am I? Mert hogyha megfordítod, akkor abból az lesz egy kérdés, hogy én az vagyok. Am I? That's the black hole. És akkor ott jön a fekete lyuk. Now you're into doubt.
mert akkor jön a kétség, and there's no hope. és nincs remény. I am. Tehát azzal kezdjük, hogy én vagyok. That's the first mark on the canvas. Ez legyen az első jel a vásznadon. So see if you can even just sit with that. I don't know what I am, how I am, why I am, where I am, who I am, but I am. Nem biztos, még lehet, hogy fogalmat sincs, hogy ki vagy, hova mész, mit csinálsz, de legyen ez az első megerősítésed, amivel ülsz, hogy én vagyok. And don't let the mind go, well, yeah, but. És ne engedd, hogy az elméd közbeszóljon, és azt mondja, hogy jó, igen, de. It's the same thing, to reverse it. But yes, not yes, but. Ezt is megfordíthatod, hogy nem azt mondod, hogy igen, de, hanem azt mondod, hogy de, igen. But is negative. Yes is the positive. A de az a negatív, az igen a pozitív. If I go yes, but, I'm sinking into the negative. Hogyha azt mondom, hogy igen, de, akkor a negatívba süllyedek. If I go but yes, Ha azt mondom, hogy de igen, then I move into the positive. akkor a pozitív felé mozdulok. And that's the beginning. It's just the beginning. It's just the first mark on the canvas. És ez a kezdet, ez csak az első jel a vásznadon. But yes, I am. De igen, én vagyok. I don't know this, I don't know that, but yes, I am. Nem tudom ezt, nem tudom azt, de igen, én vagyok. Does it make sense? Yeah. Start there. Just hold on to that. This is the foundation. I am. Ez az alap. Kezd innen. Slowly, slowly you build on that. És lassan építkezz erre. What else do we have in the chat? If I have doubts whether my positive mind works well or not, then I chant the mantra Ardasbai. Okay. Setting goals I'm capable of. I get the job done. Yeah, I can do this. So it's interesting there. Go on, translate that. Célok kitűzése, képes vagyok rá, meg tudom csinálni ezt a munkát, persze, hogy képes vagyok rá. What's happening there is a very powerful thing because you're programming yourselves. You say, I will, and then you do, and you say, I did. So all the cells are getting the message, I am, I can. Tehát az történik, hogy programozod magad, azt mondod, hogy meg fogom ezt tenni, megteszed, és aztán azt mondod, hogy megtettem, vagyis minden sejted megkapja azt az információt, hogy képes vagyok rá. Yeah. If you set a goal and then you don't achieve, then it reinforces, look, see, you can't, you failed. Hogyha kitűzöl egy célt, amit aztán nem érsz el, akkor az elme azt mondja, hogy látod, nem voltál erre képes, megint kudarcot vallottál. So both in your personal practice and as teachers of Kundalini Yoga, Hogy a saját gyakorlásodban is, és tanárként is, okay, you take on a challenging kriya and you do it, then every cell in your body is going, oh, I can do the things that I didn't think I could do. Előveszel egy nehéz kriát, és megcsinálod, és akkor minden sejted azzal az élménnyel gazdálkodik, hogy képes voltam valamire, amiről nem gondoltam, hogy képes vagyok. So getting the right level of reinforcement in the class, saying, okay, just 60 seconds, people, keep going, you can do this. Tehát amikor így megerősítést adunk az embereknek, hogy már csak 60 perc van, vagy 60 másodperc van hátra, meg tudjátok csinálni. Inhale, hold. Belégzés, tartsd meg. Relax, exhale. Aztán lélegezz, kilazíts. You did it. Megcsináltad. Understand? This you're building into every cell. I can do. És ez beépül minden sejtedbe, ez az információ, hogy meg tudom csinálni.
Your history, thought, feelings, hormonal, cellular, your history has programmed into the cells all kind of other stories about you. És a sejtedben élő történelem, emlékezetben egy csomóféle történet van rólad. Okay, so through the Kriyas, you're changing the affirmation, the cellular level of the affirmation. A kriákon keresztül sejtszinten változtatod meg a benned lévő megerősítéseket. Okay, Satnam. Yes, Sukhbhyant. Satnam. You mentioned previously that concerning the positive mind, it was maybe the most challenge these days. Említetted a pozitív elmével kapcsolatban, hogy ez a legnagyobb kihívásunk manapság. Can you come back to that, please? Is that linked to the fact that we're surrounded by too much infos? Tudnál még erről egy kicsit beszélni? Ez kapcsolódik ahhoz, hogy túl sok információ ér It's the information and the content of the information. Egyrészt az információ, másrészt az információ tartalma. Okay, now I'm going to talk about something, but don't assume that I have any personal position or opinion about this topic. Ugye olyasmiről fogok beszélni, ami nem jelenti azt, hogy van egy személyes tapasztalatom vagy véleményem erről. We'll go back to the past few years. Nézzünk vissza az elmúlt néhány évre. And the government is telling you, stay home and get vaccinated. Mikor azt mondja neked a kormány, hogy maradj otthon és oltsd be magad. Keep a social distance. Tarts távolságot. Wear a mask. Hordjál maszkot. And the experts say. És a szakértők azt mondják. And then what starts to happen is your family saying, haven't you been vaccinated yet? És akkor a családod azt mondja, hogy még nem oltattad be magad? It's for the collective good. You have to do it. Közös jóért van, ezt meg kell tenned. And if you don't, you're an enemy of the people. És hogyha nem teszed meg, akkor az emberek ellensége vagy. And there will be fear because people will be dying of COVID all over the streets. És akkor mindenki retteg, mert miattad az emberek meg fognak halni az utcán. A very powerful propaganda. Egy nagyon erős propaganda történik. And I'm not saying right or wrong. I'm not going to judge it, but you know what? I'm just using it as an example. És én ezt most nem ítélem meg, nem mondom, hogy ez helyes vagy helytelen, csak példaként hozom föl. Hey, it's not just the information, it's the content of that information, the type of information. Tehát nem csak a maga az információ, hanem az információ típusa, a tartalma. And the paranoia, like the craze you did yesterday, the paranoia, I have to vaccinate, there might be COVID, we might all die, there might be a nuclear war, you know? You're joking yourself with this paranoia. És aztán az a paranoia, amit előidéz bennünk ezeknek az információknak a tartalma. This is the algorithms. Ez egyfajta algoritmus. Your positive mind sets up algorithms. A pozitív elméd algoritmusokat állít fel. You have an algorithm of every time you go in the bathroom in the morning, and the little routine that you do is like a little algorithm in your system. A kis reggeli szokásaid, amiket ébredés után csinálsz. What's the first thing you do when you come into the kitchen every morning? Mi az első dolog, amit csinálsz, amikor kimész a konyhába? You drink a glass of water, or you put the kettle on, or whatever it is. It's a little program running. Szóval egy pohár vizet, vagy oda teszed a vizet, mindenképpen valamilyen program fut. The social media is monitoring your clicks. A közösségi média figyeli, hogy mire kattintasz. You have an idea. Holiday in Greece. Mikor arra gondolsz, hogy menjünk nyaralni Görögországba. You look it up once, Egyszer rákeresel, and then you get 25 advertisements coming for the next 3 weeks about holidays in Greece.
És aztán a következő 3 hétben a görögországi nyaralásról fogsz posztot látni. And nowadays people are telling me, És manapság azt mondják nekem az even emberek, you didn't look it up, you were just sitting in the cafe with some friends talking about something, and then you go on your Facebook or Instagram, and then you're getting all kind of messages around the thing you were talking about. és aztán arról számolnak be nekem az emberek, hogy manapság rá se keresnek, csak mondjuk a kávézóban beszélgetnek egy barátjukról valamiről, és amikor megnyitják a Facebookot vagy az Instagramot, Social media is programming your positive mind for you. hogy hogy a közösségi média a pozitív elmédet programozza. Your family, your friends, the advertising billboards, the advertising on the television. A hirdetőtáblák, a hirdetések a tévében mind a pozitív elmédet programozzák. Constant bombardment of information saying you are okay and good if you follow this plan. Folyamatosan azzal az információval bombáznak, hogy te akkor vagy jó, és akkor vagy jól, ha ezt és ezt a tervet You are acceptable and accepted if you go like that. akkor vagy elfogadható, és akkor vagy elfogadva, ha így cselekszel, így viselkedsz. And your positive mind is desperate for that. You know, how can I be able to believe that I'm good? És a pozitív elmédnek ez nagyon fontos. Hogy gondolhatnád magadról, hogy jó vagy, ha nem követed az utasítást? No, hey, just check with your neighbors and your TV and you'll know. Hogy beszélgess a szomszédaiddal, a környezeteddel, és majd meglátod. And you're not listening to number 4, an inner Satanam that is saying, well, wait a minute. És már nem hallgatod a belső hangot, a 4-eshez kötődő Satnamot, ami azt mondja, hogy na de azért álljunk meg egy szóra. That innocent voice of the child that says, but why, mommy, is told to shut up. És a benned lévő ártatlan gyermeknek a hangja, aki megkérdőjelez, és azt mondja, hogy de anya, miért? Az el van hallgattatva. Somewhere in the middle of the life, in every human being, that voice tries to shout again, hello, how did we end up here? Valahol az emberi élet közepetáján mindenkiben ez a hang egyszer csak újra felerősödik, és azt mondja, hogy de hogy jutottunk ide. I'm in the wrong job, I'm in the wrong city, I've married the wrong person, I've got... Nem a megfelelő munkát végzem, nem a megfelelő helyen élek, nem a megfelelő emberrel házasodtam össze. I don't want any of these clothes in my wardrobe. Nem akarom többé ezeket What? a szekrénybe. How did I get here? Hogy kerültem ide? Because you were not in charge of your algorithms. Úgy, hogy nem te voltál a főnöke a saját algoritmusaidnak. Clean the negative, train the positive. Tisztítsd meg a negatívot, és edzd meg a pozitív elmét. Take back command of your positive mind. Vedd vissza az irányítást a pozitív elméd fölött. What you choose to affirm, not what the media tells you should affirm. Válaszd azt, amit te akarsz megerősíteni magadban, ne azt, amit a média akar benned megerősíteni. When I was 13 and I decided to be vegetarian, my father was telling me, you're gonna die. How are you gonna live if you don't have some meat every day? Amikor 13 éves voltam, és úgy döntöttem, hogy vegetáriánus leszek, az apám azt mondta, hogy meg fogsz halni, hát mit fogsz enni minden nap? My own father telling me that. Saját apám mondta ezt. Now I go, oh yeah, oh okay, daddy, I'll eat meat. És akkor gondoltam, jó, oké, apa, akkor majd eszem húst. All right, listen to this voice deep inside me that says, I don't want to do this. This is not true for me. It's not my way. Miközben hallottam azt a belső hangot, ami azt mondta, hogy én nem akarom ezt csinálni, ez nem igaz. Yeah, even my mother doesn't support me, my brother doesn't support me. Még akkor is, hogyha az anyám, se a testvérem nem támogat. But this voice inside me says, stop eating meat. De ez a belső hang azt mondta belül, hagyd abba a húsevést. Now, will my positive mind reinforce that and support that?
Ugye az a kérdés, hogy az én pozitív elmém segít-e nekem abban, hogy ebben megerősítsen és támogasson. Or does my positive mind belong to my father, my mother, my brother, my sister? Vagy a pozitív elmém az anyámhoz, apámhoz, testvéreimhez tartozik. And the advertisements on television advertising nice sausages and bacon and all these beautiful things. Vagy a sok tévében látható reklámhoz, amik mindenféle csodálatos kolbászokat hirdetnek. Who owns my positive mind? Kinek a birtokában van a pozitív elmém? My heart or the mind field? A szívem birtokolja, vagy pedig az elmém tere? Can I say it any more clearly? Mondhatom ezt ennél tisztábban? Are there any questions more? Van-e kérdés? Go on, Pavji. One of the question is how we realize whether we need to work with the negative or the positive mind, and also when we have these meditations for the negative mind, for the positive mind. So since they can have both a negative or a positive extreme, no, like they can move out in different directions. When we do these meditations, do they just harmonize them from any of the extremes, or are there different meditations for a too strong or a too weak positive mind, for example? Az a kérdésem, hogy honnan tudjuk, hogy melyikkel kell elkezdenünk a munkát, a negatívval vagy a pozitívval, és hogy mivel mindkét irányba elmozdulhatnak, ezek az elmék lehetnek túl erősek vagy túl gyengék, amikor csinálunk egy ilyen meditációt, akkor van-e külön meditáció a két szélsőségre, vagy bármelyik középre hozza őket? Okay, you're going to live long enough to be able to do meditations for all your minds. Elég hosszan élünk ahhoz, hogy minden elménkre csinálhassunk egy megfelelő meditációt. And it's not just the meditations, it's a whole lifestyle and way of thinking as well. És nem csak a meditációról van szó, hanem még ott van mellette az életvitel is. What we're going to be doing here in these days, Amit ezekben a napokban végzünk, which you could begin to even think about that now, ugye akár most is elkezdhettek ezen gondolkozni, of my three minds, yeah, which one is strongest, which one is weakest. a három elmém közül melyik a legerősebb és melyik a leggyengébb. And indeed, what Pavanjit has told us, each of the mind, we say too much, too little, or the wrong way. So three ways it can be a problem. Úgyhogy mind három elme esetében fennállhat az a lehetőség, hogy túl erős, túl gyenge, vagy rosszul működik. Too much negative, túl erős a negatív not elme, enough negative, vagy nem elég erős, I'm negating the wrong things. vagy a nem megfelelő dolgokat taszítom el magamtól. Too much positive, not enough positive, affirming the wrong things. Lehet túl erős a pozitív elmém, túl gyenge, vagy a nem megfelelő dolgokat erősítem meg. Too strong, neutral, too passive, neutral. A semleges elmém lehet túl erős, vagy túl passzív, Neutral in the wrong way. vagy nem megfelelő módon semleges. We're going to get more and more clear over these next days about that. Ez az elkövetkezendő napokban egyre világosabbá válik. And of course, all our minds can benefit from some upgrade. Úgyhogy persze minden elménknek jót tesz egy kis tisztogatás. And we can think linear, start with the negative, then the positive, then the neutral, and that's acceptable. Gondolkozhatunk lineárisan is, és azt mondhatjuk, hogy akkor kezdjük a negatívval, aztán a pozitívval, majd a semlegessel. Mhm. But we can also do a little bit of each, work on all our minds each day a little bit. De minden nap dolgozhatunk egy kicsit mindhárom elménken. Just pausing, Azáltal, hogy megállunk,
Come back to your navi. Visszatalálunk a nábihoz, Move it mechanically. kicsit mechanikusan mozgatjuk. Okay, this is negative, positive, starting. Ez a negatív és pozitívra hat. More connection to the breath, you move to the neutral. Amikor a légzéseddel kapcsolódsz, akkor a semleges elmével. Then bring in a mantra. Aztán használhatsz egy mantrát, So then you're downloading that mantra into the neutral, the positive, and the negative. és akkor ezt a mantrát letöltöd a pozitív, negatív és semleges elmédbe is. And you can do that 3 minutes, anytime, any day. És ezt bármelyik nap, bármikor megteheted 3 percen keresztül. But then, of course, you might want to do 90-day meditation, specifically working in one of the 3 minds. De aztán persze végezhetsz egy 90 napos meditációt, ami kifejezetten az egyik elmédre hat. One of the outcomes of this module is that you identify which of your minds is giving you the most trouble, and you're going to do 90-day meditation for that. És az egyik remélhető eredménye ennek a kurzusnak, hogy felismered, felméred, hogy melyik elméd okozza számodra a legtöbb problémát, és csinálsz egy erre ható 90 napos meditációt. So, Pavanji, does that address your question in some way? Yeah, the first one. Okay. Do you remember the second question? Okay, remind me. Whether a meditation, for example, the negative mind, will help in both cases or in any of the 3 cases, or are there? Of course. The minds are interrelated, so any work you do on any one of the 3 minds will impact on the other. Most azt mondja, hogy bármelyik elmére dolgozol, az a többi 2-re is fog hatni. Yes, but my question was whether one meditation for the negative mind will help also when the negative mind is too weak or too strong. Oh, yeah, it brings it into balance, absolutely. Yeah. Igen, tehát hogy ezek egyensúlyba hozzák ezeket az elméket. Absolutely. That's interesting. A lot of the Kundalini practices, whether you're in a situation too much, too little, or wrong way, the practice brings you to the balance, always. A Kundalini jogára alapvetően jellemző ez, hogy amikor kibillent állapotban vagy, mindegy, hogy túlműködésed vagy alulműködésed, a gyakorlás az a középpontba hoz vissza. And then, of course, that balance has the impact on the other minds. Yeah. És aztán egy-egy elmének a kiegyensúlyozottsága hatni fog a másik 2-re is. Satnam. Thank you. Myrtil Radha. Satnam, I would like to ask something because it was very interesting story about the monkeys, what you described. Évi lefordított, létszi, vagy akkor inkább Hogy nagyon érdekes volt ez a történet, amit a majmokról meséltél. És hogy azon gondolkodok egy ideje, hogy hallgatom ezeket az információkat, hogy ez a családon belül ugyan hogy öröklődhet, mert hogy például nekem vannak olyan érzéseim, ami a gyerekem mond, és ez tudom, hogy nem az ő érzése, mert hogy ő sose szenvedett el például ilyen traumát, vagy nem volt olyan helyzetben, és én nem mondtam neki ilyen dolgokat, hogy ha csináljuk a gyakorlást, akkor ez a generációra is hatással lesz. So I'm wondering how we hereditate these affirmations in the family, because sometimes I hear my children saying things that I know cannot be their feelings because they didn't go through such a trauma, for example. So I'm wondering if I'm practicing and cleaning my consciousness and my mind, can I also clean this from their space? Ez volt a kérdés, ugye? Értél? Igen, hogy ez hat-e az ősökre is, mert lehet, hogy akkor ez még, hogy én is Az ősökre vagy a gyerekeidre? Igen, tehát hogy ez a generációs vonalra, igen.
Yeah, so my practice, will it influence my generation line in both directions? Of course. Anything we do, remember, we are impacted by the environment, but we also impact the environment. Igen, mindenképpen, mert hogy emlékezz rá, azt mondtuk, hogy ránk hat a környezetünk, és mi is hatunk a környezetünkre. So you focus on the quality of the vibration that you want to send out into your space. Úgyhogy te arra fókuszálj, hogy te milyen minőségű rezgést szeretnél kibocsátani a saját teredbe. But you have to be not attached here. You cannot force the outcome. De nem szabad, hogy ragaszkodj ehhez, tehát nem erőltetheted a kimenetelét a dolgoknak. Just you make your contribution and that's it. Te megteszed, oda teszed a saját hozzájárulásodat, és ennyi. This is what I offer. This is what I propose to my world around me. Ez az, amit én felajánlok, és hozzáteszek a körülöttem lévő világhoz. But how much the environment accepts that offer, receives that offer, this you cannot control. De azt, hogy a környezeted mennyire él a te felajánlásoddal, mennyit fogad be belőle, azt nem tudod kontrollálni. Our children have their own karmas. Nekik is megvan a maga karmája. We are a witness to them, but we are also their guardians. Úgyhogy egyszerre vagyunk a tanúi és az őrzői a gyerekeinknek. And they chose us. Ők választottak minket. That soul chose that mother. Ők választották ezt az anyát. So you just be the best you can be. Úgyhogy csak legyél a tőled telhető, önmagad lehető legjobb verziója. Anything else is not in your hands. A többi az nem a te kezedben van. Yeah. But we do say that the prayer of the mother can have a lot of impact. So don't only think of your meditations, but also hold your children in prayer. De szoktuk azt mondani, hogy nagyon nagy hatással van az anya a gyermekeire, szóval tartsd a gyermekeidet az imádságodban. Never underestimate the power of prayer. Soha ne becsüld alá az imádság erejét. Thank you very much, Satnam. Maybe we take a break now, then we just come to the neutral mind. Akkor mielőtt áttérünk a semleges elmére, tartunk egy rövid szünetet. I think this should be a bit more of a break. It's probably the only main break we take this morning. So take 15 minutes, yeah? 15 perc múlva találkozunk. Okay. Videos, videos, videos. Cameras on. Csoljátok be a kameráitokat. Think about this incredibly simple thing. Gondolj erre a végtelenül egyszerű dologra. The revolution Forradalom, that you allow yourself hogy megengeded magadnak, to affirm something nice, good, helpful about yourself. megerősíts magadban, magaddal kapcsolatban valami jót, valamit, ami jól esik. Without the fear of being judged by somebody else. Anélkül, hogy attól tartanál, hogy valaki megítél téged. Without the judgment that, that would be lacking in humility. Anélkül, hogy attól tartanál, hogy ez nem elég alázatos. Do you understand? We've been shamed into a false humility. Minket annyira megszégyenítettek, hogy belezuhantunk egy hamis alázatosságba. And so it's a huge revolution to stand up and say, I am as I am and I am okay. És ez egy nagy forradalom, hogy fel tudunk állni, és azt tudjuk mondani, hogy olyan vagyok, amilyen vagyok, és ez rendben van. I am good enough. Elég jó vagyok. And I don't wait for anybody else to authorize that.
És nem várok senkire, hogy felhatalmazzon engem arra, hogy ezt Not gondolom. waiting for permission from anybody else. Nem várok engedélyre senkitől. Yeah, I, by myself, I choose to authorize me. I am, and I am okay. Én azt választom, hogy felhatalmazom magam arra, hogy ezt kimondjam, hogy én vagyok, aki vagyok, és ez rendben van így. Do you understand what religion shames you into a false humility? A vallás az egy hamis alázatosságba taszít. Do you see that or not? Látjátok ezt? Yeah. And religion is never, no priest is going to come to your door and say, hey, we're sorry, it's all, forget all that, you're okay, you're not a sinner, you're good, you're fine. És soha egyetlen pap se fog bekopogtatni az ajtódon, hogy azt mondja, hogy figyelj, tévedés volt az egész, felejtsd el, te jó vagy úgy, ahogy vagy, nem vagy bűnös. And even if they did, you would probably be very suspicious. És hogyha meg is tenné, valószínűleg nagyon gyanakodna. So the only way this is going to work is when you authorize to yourself. That's the only chance you have. Csak akkor fog ez működni, hogyha te meghatalmazod magad arra, hogy ezt a felmentést megad magadnak. That is the only chance you have. You need to hear that. It's down to you. Úgyhogy ezt most fontos, hogy meghalld. Ez rajtad múlik. Ez a te választásod. Okay, so why don't we do a meditation for the positive mind? Miért ne csinálnánk akkor egy meditációt a semleges elmére? It's a meditation. It's in your manual, the mind book. Ez is az Elme című könyvben található. It opens the heart center. Megnyitja a szívközpontot, And the feelings of the positive self. és egy pozitív én érzetet ad. Gesture of happiness. És ez a boldogságnak a mudrája. Index and Saturn are together, pointing straight up. A mutatóujj és a Szaturnusz ujj fölfelé mutat egymás mellett. The little finger and the ring finger are held down by the thumb. A hüvelykujj leszorítja a gyűrűs és a kisujjat. Mudra became a symbol for blessing and prosperity. És ez a mudra, ez az áldás és bőség szimbólumává vált. Now there's a little addition here where you have the mudra and then you bring the arms forward 30 degrees. És 30 fokos szögben előre döntöd az alkarodat. Okay, there's no bend in the wrist. It's just all straight line. The fingers, the hand, the forearm, but it's just coming forward 30 degrees. Csuklódat ne hajlítsd be, ez egy vonalban van az alkar, a csukló és az ujjak, kézfej, és így megdöntöd előre 30 fokos szögben. Angles can make a lot of difference. A szögekre figyelj, mert nagy különbséget okozhatnak. Remember to keep a gentle neck lock, shoulders back, chest up and open. Tarts finom nyakzárat, engedd le hátul a vállad, és tartsd nyitva a mellkasodat. Okay. And you will focus at your third eye gently. És a harmadik szemedre fókuszálj finoman. And slow down the breathing. You can begin already. Slow down the breathing. Lassítsd le a légzésedet, már el is kezdheted. Okay, and then you start to project that pulse, Satanama, mentally. És kezd el mentálisan kivetíteni ezt a lüktetést, a Satanama lüktetését, magadban zengesd. The affirmation of your true identity. Ez a valós identitásodnak a megerősítése. Remember how we showed how the 5 passions, they bypass the third eye? Emlékeztek, hogy az 5 szenvedély hogyan kerüli el a harmadik szemet?
Okay, so this is also part of the revolution. I will not bypass the third eye. I will activate my third eye. És ez is része a forradalomnak, hogy nem kerülöm el, nem hagyom figyelmen kívül a harmadik szememet, hanem aktiválom.
Inhale deep. Lélegezz be mélyen. Hold the posture. Exhale. Tartsd meg a poszt, lélegezz ki. Deep inhale. Légzés, Exhale. légzés, Inhale. Exhale. légzés. And now keep breathing, but open and close your hands. Open and close your hands. Lélegezz tovább, és zárd a kézfejed. Fast as you can. Fast, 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 fast. Olyan gyorsan, amilyen gyorsan csak tudod. And relax. És lazíts. Mhm. Okay. How's your positive mind? Hogy van a pozitív elméd? Nobody ever asked you that question, right? Még soha senki nem kérdezte ezt tőled, ugye? How's your positive mind today? Hogy van ma a pozitív elméd? Is working for you or against you? Érted dolgozik, vagy ellened? Okay, what about the neutral? Mi a helyzet a semleges elmével? Neutral mind. So, think of moments in your life Gondolj olyan pillanatokra az életedben, when you have felt very clear, amikor nagyon nagy tisztánlátás volt benned, where you had insight, amikor felismeréseid voltak, where intuition was working. ahol dolgozott az intuíciód. Implying also, of course, that you trusted that intuition and you went with it. És persze olyan helyzetekre gondolunk, vagy keresünk, amikor bíztál is az intuíciódban, és követted is azt. Mm-hmm. You realized something, you acted upon it, everything was working out. Valamire rájöttél, ez szerint cselekedtél, és minden jól alakult. Do you know that feeling? Do you know that experience? Ismered ezt az érzést? Van-e ilyen tapasztalatod? Awareness. Éberség. Mm-hmm. When the emphasis was on awareness. Olyan helyzetek, amikor ez az éberségen, a tudatosságon volt a hangsúly. Sense of truth. És az igazságon. And you stayed with it, even you couldn't explain. You said, well, this is what I feel. I can't explain it, but this is what I'm feeling. És még akkor is, hogyha nem tudtad megmagyarázni magadnak, amit érzel, de egyszerűen ezt érezted, és And you trusted that. bíztál ebben az érzésben. It's connected to also making decisions. You had that very clear, even it was not rational, but you just knew that was the decision and you made the decision. És ez kötődik a döntéshelyzethez is. Ezekben a pillanatokban, még ha nem is volt számodra világos, hogy miért kell ezt tenned, így döntöttél és követted a megérzésedet. With no regrets. És nem sajnáltad a következményeit. Whatever followed on after that, you recognized it. Yep, absolutely. That's what I decided. It was correct. Tudtad, hogy tudatosan választottál valamit, bármi is lett a következménye, tudtad, hogy ez rendben van. There was no doubt. Nem volt kétséged ezzel a döntéssel kapcsolatban. When you were able to be more curious instead of insecure. Amikor
tudtál inkább kíváncsi lenni, és nem voltál bizonytalan. More available rather than reserved and withdrawn and introverted and closed. Sokkal inkább elérhető voltál, mint magadba húzódó, visszahúzódó. Doubt, hesitation, and this closing, this is the weakness of the neutral mind, that it doesn't feel it can hold and face what the world has to bring. A semleges elme gyengesége, amikor túl sok bennünk a bizonytalanság és a kételkedés, és nem bízunk abban, hogy meg tudjuk tartani magunkat. To strong neutral mind is like saying, I don't care. Az erős semleges elme azt mondja, engem nem érdekel. Doesn't touch me. Nem érint meg engem. Call it cold or aloof. Aloof? Aloof, like in the clouds, I'm above the world. It's nothing, and I don't relate to that. It's kind of Felülemelkedek rajta, nem törődöm vele, nem érint meg. yeah. I'm above that. Felette állok ennek. Because a healthy neutral mind, it's a sense of touch. Yeah, I'm in touch. De az egészséges semleges elme az kapcsolatban van mindeközben. Touch, but not reactive. Kapcsolatban van, de nem reagál. I can be steady even while feelings are happening, things are moving. És stabil tudsz maradni akkor is, amikor érzelmek merülnek föl, dolgok történnek. When I can't do that, then I create this kind of glass or wall of steel. You don't do that. You don't create. When you can't stay in the sensitivity, Na, amikor nem bírsz benne maradni ebben az érzékenységben, akkor felhúzol egy falat magad köré. or you go numb. Vagy eltompítod magad. Yeah, you just can paralyze yourself, freeze. Érzéketlenné vágysz, lefagysz, Don't breathe, don't feel. leblokkolsz, nem lélegzel, nem érzel. Mhm. That's a very weak neutral mind is the freezing, and the strong neutral mind is too much of this detached screen. A túl gyenge, Screen of detachment. Yeah. Just rephrasing that. Yeah, screen of detachment. a túl gyenge semleges elme csinálja a lefagyást, a túl erős pedig felhúzza ezt a nem ragaszkodás. Mhm. Sometimes you get a kind of teenage version, which is like whatever. Néha vannak ilyen tínédzser működései is, amikor azt mondod, hogy bármi lehet, nem érdekel. Not my problem. Nem az én dolgom. I don't care. Nem foglalkozom It's ezzel. a kind of passive neutral, but it's not paralyzed. Ez egy ilyen passzív semleges elme, de nem leblokkolt. It's kind of selective, you know. When it suits you, you go, I don't care, and when it doesn't suit you, oh my god, oh my god, oh my god. Yeah, it's kind of two ways to go. Ilyen szelektíven működik, amikor valami nem érdekel, akkor tudsz semleges maradni, de hogyha meg érdekel, akkor meg nagyon is bevonódsz. Okay, are you getting it? Is it clear? Neutral mind? Értitek? Világos ez? And can you recognize how is your neutral mind? What is its tendency? És fel tudod-e ismerni, hogy milyen a te semleges elméd, milyen a tendenciája, mire hajlamos? Yeah. It might change from day to day or situation by situation. És napról napra változhat, vagy minden helyzetben is egy kicsit más lehet, Still, there will be some overall tendency. de mindig lesz valamilyen általános tendenciája. When we can't feel the strength of the neutral mind, maybe we avoid social situations. Amikor nem érezzük a semleges elme erejét, akkor hajlamosak vagyunk elkerülni a társas kapcsolódásokat. We don't feel the strength of the neutral that can allow us to
hold that space in the social interaction. Mert nem érezzük, hogy megvan bennünk a semleges elmének az az ereje, hogy ami megtartja a teret ezekben a társas kapcsolódásokban. When it's in that very cold form, it also implies not only you're insensitive to yourself, but even to others. You trample on people, you just push people out of the way. You don't have any idea of the impact you're having on other people. Amikor nagyon le van fagyva a semleges elme, akkor nem csak a saját igényeid iránt vagy érzéketlen, hanem egyszerűen így átgyalogolsz embereken, nem törődsz vele, és nem is érzékeled, hogy hogyan hagysz rájuk. Mm-hmm. Yes. Sorry, I missed it. In which case is that? When it's more strong, that detachment quality, amikor ez a nem ragaszkodó minőség túl erős, akkor történik ez. this steel screen of detachment, Ez a távoltartó fal, amit felhúzunk magunk köré. you go out in the world and you just kind of you're you know, but you have no idea of the impact it's having on anybody. Akkor csak úgy működsz a világban, hogy egyáltalán nem érdekel, hogy milyen hatással van a körülötted lévőkre az, amit csinálsz. Mm-hmm. Another expression we say like thick skin. Azt a kifejezést is használjuk, hogy hatodik bőr. Do you know that expression in Hungarian? Something like that, thick skin? You know, like a donkey or something, you know, you hit it with a stick, but it hardly feels anything. Olyanok leszünk, mint egy szamár, akit ha bottal ütsz, akkor is szinte semmit nem érez belőle. And it just moves around. It doesn't mind if it's pushing people out of its way. Csak össze-vissza mozog, nem zavarja, hogyha az embereket félre löki. It hardly notices you. Igazából alig vesz észre. Yeah. Tanya. I just wondered if you could expand on the impact on the social situations, like feeling withdrawn, or wanting to withdraw from social situations, the impact of the neutral mind on that. Yeah. Szeretném, hogyha beszélnél még többet arról, hogy mi a semleges elme hatása azokban a helyzetekben, amikor visszavonulunk a társas érintkezéstől. If you remember the definition of the yoga, you say unaffected by pain, pleasure. Sorry, unaffected? Unaffected by pain or pleasure. Tehát a jogi definíciója az, akit nem befolyásol sem fájdalom, sem gyönyör. Unaffected by wealth or poverty. Sem gazdagság, sem szegénység. Unaffected by praise or slander. Sem a dicsőítés, vagy a rágalmazás. And unaffected doesn't mean unaware. És az, hogy nincs rá hatással, az nem jelenti azt, hogy nem érzékeli. You know, this practice, what you did, the gong is kind of expanding you into the vastness of the cosmos. At the same time, you're holding this grip of your hands tight. You're keeping yourself centered in the middle of the sensitivity of everything. Tehát abban a gyakorlatban, amit csináltatok, ott volt a gong, ami segített így tágulni a végtelenbe, miközben erősen tartottátok magatokat jelen a középpontban, és benne ebben az érzékenységben. Neutral implies to have a nucleus. És a semleges elme azt feltételezi, hogy van egy magod. And that's the example of the diamond. És ez a gyémánt példája. So there's a core strength, yeah? Van egy központi erő. And this kind of practice, tighten the grip, tighten the mudra. És ehhez kapcsolódik a gyakorlatnak az a része, amikor erősítjük a szorítást. Pressure makes the diamond. Mert a nyomás alatt születik meg a gyémánt. The practice that we're doing should combine this strengthening the core at the same time opening the awareness and the sensitivity. Tehát a mi gyakorlásunk egyszerre irányul arra, hogy megerősítsük a középpontunkat, miközben
fejlesztjük, erősítjük az érzékenységünket is minden Say irányba. that your nucleus gives you a healthy neutrality. A középpontod, ez a magod ad neked egy egészséges semlegességet. Tanya, does that help you? Ez segített neked, Tanya? Yeah, definitely. Thank you. Okay. Yeah. Okay. Even just something like having a mantra when you're going into a social setting and chanting a mantra is like, I maintain my space. On the periphery, I'm aware of things, I'm sensitive, but here is my vibration. I establish this vibration, not the world around me, comes in and takes over this space. Hát amikor egy társas helyzetben találod magad, akkor is megteheted azt, hogy ismételsz egy mantrát, tisztában vagy vele, hogy mi történik körülötted, érzékeled a teret, de te fenntartod magadban a saját rezgésedet. I come back to it again and again. It's like my mobile yoga practice, because I travel so much. It's Nabi breath mantra, anywhere, anytime. Én újra és újra visszatérek ehhez, ez az én mobil joga gyakorlásom, mert sokat utazom. Úgyhogy mindig használom ezt, hogy visszaviszem a figyelmemet a nábira, a légzésre és a mantrára. Yeah. Anything else on the neutral mind? I'll give you a little illustration. There's a diagram in the mind book. I'm using that, but I'm framing it a little bit differently. Adok egy kis szemléltető ábrát, ami az Elme című könyvből van, de én egy kicsit másképp használom. Somebody want to capture this diagram before I take it away? Got it? Okay. Thank you. Okay. Negative mind. Negatív elme. It goes like that. Ez így. Ilyen irányban mozog. Sadness becomes depression, depression becomes despair, despair becomes desperation, desperation becomes suicide. Okay, I can't remember. Can you say it word by word? So let's say complaining A panaszból becomes sadness, lett szomorúság, becomes depression, abból depresszió, becomes despair, abból a teljes elkeseredés, becomes desperation. Még egyszer az elkeseredés, And it becomes suicide in a way. reménytelenség pedig az öngyilkossághoz vezethet. It's a black hole. Van itt egy fekete lyuk. And then positive does its own way. And because, and because, and because, and because. A pozitív elmének is megvan a maga működési módja, mindig a mertekkel folytatja. And it leads to fantasy, basically. Total fantasy. És amiben a pozitív elme van, az valójában egy teljes fantázia. Or illusion. Illúzió. And neutral mind, A semleges elme, it's what we've just said, right? You always return to the nucleus. az mindig visszatalál a középponthoz. It goes like that, okay? Understand? Always returning to the nucleus. Tehát a semleges elme mozgása ilyen, minden irányba mozog, de visszatér mindig a középponthoz. If you don't have a nucleus, És ha nincsen középpontod, you just akkor ezt csinálja a semleges elméd. If you only have a nucleus,
It becomes cold as stone. Hogyha van középpontod, de ilyen hideg, mint egy kő, And nothing else can happen. akkor semmi nem tud történni. Totally locked down. Teljesen le van zárva. Mhm. And this happens on 3 levels. És ez 3 szinten történik. Remember that, the cellular and the hormonal and the neurological. Sejtszinten, hormonális szinten és idegrendszeri szinten. Negative, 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 Negatív, negatív, negatív. positive, positive, positive. And then Navi, breath, heart, and mantra. Nábi, szív vagy légzés és mantra. That's the neutral. Mhm. Semleges elme. Cellular level, hormonal level, neurological level. Sejtszint, hormonális szint és neurológiai szint. Okay, finished with that. There's a state beyond the 3 minds Van egy állapot a 3 elmén túl, called Turiya. amit úgy hívnak, hogy túria. It's a little bit linked to Shunya, Ez egy kicsit kapcsolódik a sunyához, but it's described as being in the absolute stillness of the sleep state, but fully conscious. és ezt úgy írják le, hogy az alvás állapotának a teljes csendjében levés, de éberen. Not busy with anything. In that diagram you just saw, not negative busy, positive busy, neutral busy, just absolutely in stillness, and yet the awareness is vast without limit. És ebben az állapotban semmivel nem vagyunk elfoglalva, nem működik egyik elme sem, ugyanakkor teljesen végtelen a jelenlétünk, az érzékelésünk. One definition of meditation is like that, conscious sleep. És a meditáció egyik definíciója az, hogy tudatos alvás. Here's a little practice called the meditation for idiots. Van egy gyakorlat, amit úgy hívnak, hogy meditáció idiótáknak. Yeah, it's one of my favorites. Az egyik kedvencem. You take the Gyan Mudra, Gyan mudrába you're going to try it out, okay? Just try it out. állhatjuk. And on your knees, palms forward, on your knees. Kezek tenyérrel fölfelé a térdeden, Gyan mudrában. And you have to lock the elbows very, very straight. Arms absolutely straight, straight, straight. És nagyon ki kell egyenesítened a könyöködet. It's got different elements to it, so slowly, slowly we're going to build it up. Sok elemből áll, és lassan felépítjük. And you need to press the thumb and the index really hard, not just touching lightly, but pressing very hard. A mutató és hüvelykujjadat nagyon erősen kell összenyomnod. Shoulders back, chest up, arms very, very straight. Vállakat húzd hátra, mellkasodat emeld ki, és nagyon egyenesen tartsd a karodat. And you're putting all the tension of your body and putting it into the mudra. És a tested teljes súlyának a nyomását helyezd a mudrába. Holding that tension between your thumb and your index. Tartsd fenn a feszültséget a mutató és a hüvelykujjad között. And then, continuing with this, you put your tip of your front teeth together. The upper teeth and the lower teeth have to touch together. És aztán összeérinted az alsó és felső fogsorodat. But the mouth can be then closed on that. És aztán az ajkaidat összezárhatod ezen. Experience it, you can write it down later.
Leírhatod majd később, de megtalálható online is egyébként. And you also press very hard. És a fogakat is erősen szorítod. Mhm. So now you have the mudras locked and the teeth are locked. Hogy most a mudra is és a fogak is erős Yeah. szorításban vannak. Not the molar teeth at the back, but the front teeth. És nem a hátsó rágófogak, hanem az előső tépőfogak. And then, keeping these two locks, you now lock the tongue into the palate high as you can. És fenntartva ezt a két zárat, nyomd föl a szájpadlásodhoz a nyelvedet olyan erősen, ahogyan csak tudod. And you press it very hard. Erősen nyomd oda a nyelvedet. You have locked the mudra. Tehát van egy zárad a mudránál, Keep it very firm. tartsd fönn az erejét, You have locked the teeth. összezártad a fogaidat, You have locked the tongue. a nyelvedet a szájpadlásodhoz zártad. Only thing free is the breath. Nothing else. Az egyetlen dolog, ami szabadon maradt, a légzésed, semmi más. And now you're also going to lock the eyes at the root of your nose. És még a tekintetedet is oda irányítod, és ott tartod az orrod hegyé, az orrod tövéhez. Breath must be free. A lélegzet szabad, And you're holding these 4 locks. és tartod egyszerre ezt a 4 zárat. Firm as you can, strong as you can. Olyan erősen, ahogyan csak tudod. Sometimes you have to remind yourself. Néha emlékeztetned kell magadat The mudra. a mudrára. Don't be lazy. Ne lustulj el. The teeth. Emlékezz a fogakra is. A little stronger. Szorítsd kicsit erősebben. The tongue. A nyelvedet. Press a little harder. Nyomd egy kicsit erősebben. Eyes. A szemeidet. Focus, focus, focus. Szemeiddel fókuszálj erősen. And you keep fixed in this. Even the mind wants to think about the state of the world. És maradj biztosan ebben, bármi felé is kalandozik az elméd. Your worries about your children. Akár a gyerekeid miatti aggodalom jelenik meg benned, Memories from your past. vagy emlékek a múltból, What are you doing next week? mit fogsz csinálni jövő héten. Doesn't matter. Whatever comes, doesn't matter. Nem számít. Bármi jut eszedbe, az most nem számít. You stay in this lock. Maradj ebben a zárban.
Satnam, keep your eyes closed. Tartsd lehunyva a szemed, You're going to come out slowly, slowly, és lassan gyere csak ki. releasing the tension of the mudra, Meditációból engedd el a mudrából a feszülést, and little movement in your spine, your shoulders. kicsit mozgasd meg a gerinced, a vállaidat, Release your tongue, lazítsd el a nyelvedet, and teeth. fogaidat. And ideally, you should cup your hands over your eyes before you open them. És mielőtt kinyitod a szemed, takard le a tenyereiddel. And you massage the eyes and you look into your hands. És így nyisd ki a szemed, és nézd bele a tenyereidbe. When you do deep, deep meditation, the first thing you should see when you open your eyes is your own hands. Amikor nagyon mély meditációt csinálsz, akkor az első dolog, amit látnod kell, amikor kinyitod a szemed, az a saját kezed. This is the essence of meditation. Ez a meditáció eszenciája. You fix your attention, Hogy lefixálja a figyelmedet, become increasingly still, és egyre csendesebb leszel, as if you're falling asleep. mintha eluludnál. And there's just awareness. És aztán csak az éberség marad. Then awareness can become aware of awareness. És aztán az éberség tudatába kerül az éberségnek. I am consciously conscious that I am a consciousness. Tudatosan tudatába kerülök annak, hogy én vagyok a tudatosság. Any questions or comments? Van-e bármi kérdés vagy hozzászólás? Sukhbhyant. I'm fascinating by the fact that we were closing everything. Mhm. And Elvarázsolt az, hogy mindent lezártunk,
And in the meantime, he was making me benefiting from a great opening. Exactly. És közben meg egy ilyen nagy megnyílást éltem meg. Exactly. The contraction and the expansion happening simultaneously. Igen, pontosan az összehúzódás és a kitágulás egyszerre történik. Like we say, in the small is all. De ahogy azt is mondjuk, hogy a kicsiben megtalálható az egész. When you reduce yourself to the smallest point, from that point is the vast expansion of everything. Ha összehúzod magad egy pontba, akkor onnan megtörténik a teljességbe való kitágulás. And this is 10 plus 1. De ez a 10 plusz 1. 1 is the small point, 1-es az a kis pont, 10 is the vast 10 totality. a teljesség, a tágasság, God and me and God are one. én és Isten, Isten és én egyek vagyunk. There are different approaches to get to the same place, but now you're more clear about it as you're doing this level 2 training. You start to see some of the kriyas and meditations in a new light. Sokféle úton el lehet ide jutni, de most, hogy végzed ezt a 2-es képzést, bizonyos meditációkat és kriákat új megvilágításból lát. And this should serve you in your personal journey and of course as teachers to others. És remélhetőleg ez segít téged a saját gyakorlásodban és tanárként is. Yeah. Sangeet Devi. Yeah, what is the optimal time to do this meditation? Optimális idő ennek a meditációnak a gyakorlására. If you do it yourself, it's actually enough to do 3 to 5 minutes. Hogyha csak úgy egyedül csinálod, 3-5 perc elég belőle. But if you want to do longer, you can, but there's a qualification. Hogyha hosszabban csinálnád, akkor csinálhatod hosszabban is. What do you mean by qualification? I'm going to explain. It is said that this is one of meditation. It could be mastered in one sitting. Like if you do it 2.5 hours, one time, and hold steady for 2.5 hours, that's it. Mastery done. Azt mondják erről a meditációról, hogy ez egy olyan gyakorlat, amit egy alkalommal képes vagy a mesterévé válni, hogyha 2,5 órán keresztül ülsz és csinálod. But the problem is, you get so locked in, you don't want to come out, or you can't find the way out. De az a probléma vele, hogy annyira bezárhatod magad, hogy nem tudsz onnan kijönni, vagy nem akarsz kijönni. And so it is said it has to be done with somebody around, like a watcher, guardian. Úgyhogy ha erre adod a fejed, akkor legyen ott valaki körülötted, aki figyel téged, aki őriz téged. And they will come at the time you specify, and they will massage your feet. És amikor oda rendeled őket, akkor jönnek, és megmasszírozzák a Put a little water on your lips. És vizet helyeznek az ajkadra. And call your name gently. És finoman, gyengéden a neveden szólítanak. To bring you back. Hogy visszahívjanak. Not sure I would want to come back. This is the problem. Hogy vissza akarnék jönni. You didn't incarnate just to disappear. De nem azért inkarnálódtunk, hogy eltűnjünk. But it has happened. There are stories in India of yogis who sat down, got into the lock and didn't want to come back. De vannak történetek jogikról Indiában, akik leültek, és úgy bezárták magukat, hogy nem akartak visszajönni többet. Some just turned into skeletons. Volt olyan köztük, aki csak csontvázzá vált.
Okay, yes, Saraswati Adi shared. Your breath became freer, hearing more sensitive. Exactly. Saraswati írta, hogy a lélegzete, what does it mean freer? Freer. Free, Szabadabbá free. vált, és a hallása érzékenyebbé. So this expresses also the phrase, there's no freedom without commitment. Ez azt is kifejezi, hogy nincsen szabadság elköteleződés nélkül. Okay. You now, having examined your three minds, Most megfigyelted a három elmédet, are you able to say, my negative mind, is it too strong, is it too weak? Is it busy with the wrong things? Positive mind, too strong, too weak? Affirming the wrong thing. What's the status? meg tudod-e határozni a jelenlegi állapotodat és a három különböző elméd állapotát? Mik az erősségei, gyengeségei, hogyan működnek? Make a note about this, because it's going to be interesting for what we're going to be doing tomorrow and on Monday. Jegyezd le most, mert érdekes lesz visszatérni ide holnap és hétfőn, annak kapcsán, amit akkor fogunk csinálni. To the best of your understanding today, A megértésed, a lehető legjobb megértésed szerint írd ezt le. negative, positive, neutral, and then right next to it, too strong, too weak, or wrong attention. Értékeld ki mindegyik elmédet. It can be a combination, too weak, okay, too strong, but too strong with the wrong things. Úgyhogy lehet ez egy kombináció is annak, hogy valami túl erős, vagy túl gyenge, de túl erős a nem megfelelő dolgokkal kapcsolatban. Just keep this stage now, make a little frame around it. This is my current assessment of my three minds. Keretezd be a három elméd jelenlegi állapotáról készített kiértékelésedet. Strong can also mean feeling like it's strong but in a nice way. It's good, it's affirming, it's healthy, it's affirming the good things. Olyan is lehet, hogy azt érzed, hogy erős, de jó módon erős, a megfelelő dolgokat erősíti meg számomra. Saraswati Adi. Sanam. With my neutral mind, I feel like it swings. It can be strong and useful, then I can be really passive. Hogy a semleges elmém az így billeg, tud nagyon erős lenni, és tud nagyon passzív is. But I feel like that's more because my negative mind is so full of junk and strong, and my positive mind is too strong. De azt gondolom, hogy ez azért van, mert a negatív elmém tele van mindenféle szeméttel, és a pozitív elmém túl erős. So I feel like they kind of swamp it, so it can't really do what it wants to do or can, because it's just... És azt érzem, hogy ettől a semleges elmém nem tudja tenni a dolgát. Okay. This is the lack of the stability of the nucleus. Ez azt mutatja, hogy hiányzik a magnak a stabilitása. That's a good observation there. We could use the term fluctuating, yeah, when the neutral mind is not stable and it's fluctuating too much. Ennek a tünete az, amikor a semleges elme nem stabil, és túl sokat ingadozik. So that tells you where's the work to be done. I need to stabilize the neutral state. És ez megmutatja neked, hogy mind kell dolgozni, stabilizálni kell a semleges állapotot. Yeah. Okay. When you talk about nucleus, do you refer also to like a physical nucleus? Does it involve the nabi, for example? Amikor a magról beszél, akkor a fizikai testre is gondol-e, hogy mondjuk a nábira is vonatkozik? There are three levels: cellular, hormonal, and neurological. 3 szintről beszélünk folyamatosan, a sejtszintűről, a
hormonálisról és a neurológiáról. Cellular level, the nucleus will be the navi. Yes. Igen, és sejtszinten a mag az a nábi lesz. Hormonal level, we should focus on the heart center. A hormonális szinten a szívközpontra kell dolgozni. You know, there's a couple of practices, you can all try it out. Take your left hand on your heart, Van egy csomó gyakorlat, ki is próbálhatjátok, a bal kéz a szíven van, and I want you to pay attention. You need to be just underneath the collarbone. de arra figyelj, Not, hogy not so low, not down here. Up, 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 up. Just emeld a kezedet egészen a kulcscsont alá, ne lejjebb legyen a kezed. there. Right hand on top, Jobb kezedet ráteszed a balra, and then you push the chest up, feltolod a mellkasodat, and you push the hands down, not like this with the shoulders, but just with the hands. Push down on the chest, és a két kezeddel rányomsz a mellkasra, and start to breathe really strong, like there's a fight happening between the chest wants to push up and the hands want to push down. nagyon erősen kezdj el lélegezni, mint hogyha egy folyamatos küzdelem lenne, a mellkas fölfelé akar nyomulni, a kézzel viszont nyomod lefelé. You can close your eyes. Lehúzhatod a szemed, Okay, we're gonna do just a few minutes, not too long. csak pár percig csináljuk, nem túl hosszan. Get into this fight between your heart, chest, and your hands. Érezd, lépj be ebbe a küzdelembe, ami a mellkasod, a kezeid és a szíved között zajlik. You're working on establishing this nucleus in the heart center. Most azon dolgozol, hogy a szív központban lévő magot megerősítsd. And internally, you can have some affirmations. I exist, I am alive, I am here. És belül ismételgethetsz megerősítéseket. Élő vagyok, itt vagyok, életben vagyok. Live, I want to live. Létezek, élni akarok. I commit to life. Elköteleződöm az élet iránt. Breath by breath. Ez a lélegzetem. I honor my Satnam. Én vagyok a saját Satnam. And then start using that mantra, but feel it and hear the Satnam as you breathe. Ezzel használni ezt a mantrát, érezd, ahogy lélegzel. And make it louder, louder inside, deep inside your chest. Satnam is calling out. És egyre hangosabban ismételd, zengje be a mellkasodat. Notice what's happening. Are you enjoying? Are you connecting with this? Does it speak? How does it speak to you? Figyeld meg, mi történik. Élvezed, jelen vagy benne? Hogyan beszél hozzád? You're forming the diamond. Most formálod a gyémántot magadban. I am here. Én vagyok, itt vagyok. I want to be here. Itt akarok lenni. I am happy to be here. Boldog vagyok, hogy itt lehetek. I shall exist. Én létezem. Okay, then the next inhale you're going to hold Belégzés, következő belégzést tartsd bent. and press hard. Chest up, hands down. Press hard. Nyomd fölfelé a mellkast, kezekkel lefelé told. Become small in the heart. Small diamond, beautiful diamond. Egy kis gyémánt formálódik a szívedben. Through the mouth, exhale. Szájnál kilégzés. Inhale deep. Először mély belégzés. Bumbleband. Gyökérzár, And then press into the heart. és nyomd a kezedet a szívedbe. I am through the mouth, cannon fire. Vagyok, szájnál kilégzés. Inhale deep. És Concentrate yourself. koncentráld magad. And radiate from your heart. És sugározz a szívedből. Through the mouth. Kilégzés. Okay.
Few minutes every day. Ezt pár percig csináld meg minden nap. I exist, I exist, I exist, I'm here. Here I am. Itt, Happy to be here. I'm alive. itt vagyok, élek. You can do that. That also works, yeah? Láthatod, ez is működik. Wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, neutral. Come on, wake up. Ébredj föl, Ja. semlegesség. Clean the negative, Tisztítsd meg a negatív, train the positive, edzd meg a pozitívat, wake up and stabilize the neutral. ébreszd föl és stabilizáld a semlegest. Repeat it again to yourself. Clean the negative, Ismételd meg magadnak, tisztítsd meg a negatív elmét, train the positive, edzd meg a pozitív elmét, wake up and stabilize the neutral. ébreszd fel és stabilizáld a semleges elmét. So much said in so few words. Olyan sok mindent elmondtunk most néhány szóval. Live Tara. Viftara. Did I not? There was something I didn't finish. So you have excuse me, Live Tara. Excuse me. The cellular nucleus is a nabi. Tehát a nábi az a sejtszintű mag, Emotional nucleus in your heart. az érzelmi mag a szívedben van, a hormonális, Hormonal nucleus linked to the thymus gland, yeah? ez a csecsemőmirigyhez kapcsolódik, Immune system. immunrendszerrel van összefüggés. And then the nucleus of your neurology. És a neurológiai magunk, Connect left-right hemispheres. az pedig itt van. That's your third eye. Mantra, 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 mantra. A harmadik szem, és arra csak mantráz, mantráz, mantráz. Three nucleus. Ez a három mag. Physical, emotional, mental, we can say. Mondhatjuk azt, hogy a fizikai, érzelmi és mentális. Body, heart, and mind. Test, szív és elme. Everything else is practice and discipline. Minden más, csak gyakorlat és önfegyelem. Okay, Live Tara, Satnam. Viftara. So to come back to my positive, negative and neutral mind, tehát a pozitív, negatív és semleges elmével kapcsolatosan, I feel that my positive mind is quite strong and it's constructive, so it's pushes me into the way forward. Tehát a pozitív elmém elég erős, és abban segít, hogy előre menjek. But the result of the negative mind is weak because I cannot stop the positive mind to become into the middle. So into the middle point. So I'm just going, and my borders where to stop in this constructive way is sometimes weaker. Szóval, hogy a pozitív elmém segít abban, hogy előre haladja, és a negatív elmém viszont gyengébb, hiszen nem szabadja meg a határokat, hogy hol van az a pont, amikor megálljak, és visszatérjek a középpontomba. But in my work, when I'm working in the family constellation therapy or in the Kundalini yoga, then I can find, so I realize that my neutral mind is working good. But on the other, on the other parts of the life, sometimes these are the two disorders. Tehát a munkám során, amikor családállítást tartok, vagy amikor a kundalini jogát tartom, akkor azt érzem, hogy a semleges elmém tere működik, de az életem egyéb területein van, hogy ezek a kibillenések történnek. Yep.
I think this is a very common phenomenon. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon gyakori jelenség. I'm on duty, On duty. in a responsible role. Aha, jaj. Egy ilyen felelősségteljes helyzetben. Okay, then I come to my center, Visszakerülök a középpontomba. to the point. I like you even Liv Tata, she used that word, the point. Ugye, hogy használtad is ezt a kifejezést, hogy vissza. We just described those 3 points: the nabi, the heart, and the third eye. És épp az imént írtuk le ezt a 3 pontot, a nábit, a szívet és a harmadik And szemet. it's like a Shushmana instead of Ida Pingala, Shushmana. Vagyis az ida és a pingala helyett a susumnába kerül el. Yeah. And then you are in the center and you have your 3 points and you focus and you accomplish. És akkor a középpontodba kerülsz, kapcsolatban vagy a 3 ponttal, és teszed a dolgodat. But then you're off duty. De amikor már nem vagy Okay, social media, friends, television. akkor jön a közösség, a tévé, a barátok, Off we go, negative, positive. és akkor megint belekerülünk ebbe a negatív-pozitív közötti. Yeah. So it's again part of our training to learn anywhere, anytime, any situation. Hold your center. Része a tréningünknek, hogy bárhol, bármikor, bármilyen helyzetben és körülmények között visszataláljunk a középpontunkhoz, és megtartsuk azt. It doesn't mean that you can't reach out, but your neutral says that's far enough, come back. Ez nem jelenti azt, hogy nem mozdulhatsz ki bármilyen irányba, de elég erős a semleges elmét, hogy azt mondja, hogy amikor túl messzire mentél, akkor gyere vissza. Like the string of the kite. Mint a sárkánynak a... You don't have the string, it's just flying away, flying away, flying away. Ha nincsen zsinórja, akkor csak elszáll. But there has to be a string and there has to be somebody at the center of the string. Kell, hogy legyen egy zsinór, és valaki a végén annak a zsinórnak. And that's you, always you. És ez mindig te vagy. Satnam, you have to be able to say that to yourself, Satnam, enough. Hogy képesnek kell lenned arra, hogy te magad mondd magadnak ezt. Satnam, elég volt. And when you don't, yo. És hogyha nem teszed, akkor úgy fogsz ingadozni, mint egy jó-jó. Very clear. Thank you very much. Thank you. Nagyon világos. Okay, everyone, after lunch, we're going to be exploring the universal mind. Ebédszünet után az egyetemes elméről fogunk I beszélni. am made in the image of the Creator. Én a teremtő képére teremtettem, And so, as I have 3 minds, the universal mind also has 3 qualities. ahogy nekem van 3 elmém, úgy az egyetemes elme is 3 elme. We're going to familiarize ourselves with them this afternoon. Ma délután ezzel fogunk ismerkedni. Yes. So I think we end here, nearly 12:30, 1:30 in your countries. And I'll see you in an hour and a half. A 1,5 óra múlva találkozunk. Thank you, enjoy your meal. Together. Húzd össze a 2 tenyeredet. Inhale deep. Belégzés. Exhale. Kilégzés. Inhale to chant. És az engetéshez. Adungurename, Anjagadugurename, Sadungurename, Sri Gurudevaname, Adungurename, Anjagadugurename,
Sadguru Namaha, Sri Guru Deva Namaha, Adguru Namaha, Jagadguru Namaha, Sadguru Namaha, Sri Guru Deva Namaha. I have three minds and God has three minds. Ahogy nekem is, Istennek is 3 elméje van. So it's not surprising that we hear about the Trinity, let's say, the divine Trinity. Úgyhogy az sem meglepő, hogy isteni háromságról beszélünk, szent háromságról. Like 3 primary colors, red, what's next? Yellow and blue. Is that right? 3 eredendő színről. Yeah. Piros, sárga és kék. 3 primary colors. So what are they? What are we talking about? Mik ezek az isteni elmék? Miről is beszélünk itt? And my 3 minds at 3 levels. 3 elmém a 3 szinten. And then God's 3 minds. És aztán ott van az Isten 3 elméje. Mana, Mana, Ahankar, and Buddhi. And all this is happening within the collective field of consciousness. Mindez a kollektív elme mezején belül történik, Which is called Chitta, amit Csittának hívunk. the universal consciousness field. Ez az egyetemes tudatosság mezeje. We could say this is the domain of Purusha, the being. Mondhatnánk azt is, hogy ez a Purushának a tere, a létező tere. And here, down here, is the domain of Prakriti. És ez a lenti terület, ez pedig a Prakriti birodalma, ami a megnyilvánuló. Creation. Ez a teremtés. And these 3 are it's a bit of a generalization, but they tend to get associated also to the gunas. És ezt a 3-at össze szoktuk kapcsolni a gunákkal is. Tama, Raja, and Sattva. A manához kapcsolódik a tamász, az ahankárhoz a raja, a buddhihoz a sattva. Okay. And we live in a relationship, there's an interaction between our personal world and the universal mind. És mi egy olyan összefonódottságban élünk, ahol folyamatos kapcsolatban áll a személyes elménk az egyetemes elmével. Okay. And now we're going to describe these to some extent. Ezt most le fogjuk írni valahogy. Mana. So it's mana influences us to have the capacity to be impressed by sensations. A mana lehetővé teszi számunkra, hogy az érzékszerveink benyomásai hassanak ránk. It makes us absorb and gather and perhaps even keep the impressions that come to us. Lehetővé teszi számunkra, hogy magunkba szívjuk és megtartsuk a benyomásainkat. Yeah.
like a river runs down the mountainside, but by the time it reaches the ocean, it contains the memory impressions of the whole journey. Akár egy folyó, ami beleáramlik az óceánba, de mire elérkezik odáig, már magában hordozza az út minden benyomását, lenyomatát. Okay, so this is basically the, we could say, is the source is the right word? I'm not sure, but let's say it for now, the source of all our experience. Ez a forrása minden tapasztalásunknak. Yeah, if we think of the five senses, Az 5 érzékünkre gondolunk, yeah, mana is impacting onto that we can have experience through our five senses. a mana hatással van ezekre, ez teszi lehetővé, hogy az 5 érzékszervünkön keresztül mindenféle érzéki benyomásokra tegyünk szert. Impressions. Sok tapasztalat. Which also then, of course, includes the experience of God within. És ez magában foglalja a Isten élményt is, a magunkban érzékelt Istent. Okay. Think about that for a moment. Be personal. How much do you recognize yourself? How much am I impressed by my sensations and my experiences? Gondolj bele egy pillanatra, hogy mennyire hatnak rád a benyomásaid és a tapasztalásaid. Okay. Then we'll go to Ahankar. Nézzük, folytassuk az ahankárral. Although it has one meaning in the last of the five passions, This is what the word means. Yeah, okay. Mivel a szó egyik jelentése az egyike az 5 szenvedélynek, amiről korábban beszéltünk. but here it implies the aspect of the universe that leads us to establish boundaries. De itt az egyetemességnek, az univerzumnak arról a minőségéről van szó, vagy arra vonatkozik, ami lehetővé teszi számunkra, hogy határokat húzzunk. Capacity to organize. Képessé tesz minket arra, hogy rendszerbe To make shape. Formát adjunk valaminek. Okay, so we make a space. Létrehozunk valami teret, Like a house. mondjuk egy házat, But then the question is, what lives in that house? de aztán az a kérdés, hogy mi él majd abban a házban. Are we making a space for ghosts or for our own spirit? A szellemeknek építünk házat, vagy a saját szellemeknek? Mi ugyanazt we use the same word for the two things in Hungarian. I've just Yeah, I wondered because I think in Germany they might do the same. I was just thinking about that. But when you use those words, do people know what are you referring to each time? Not necessarily, no. De nem tudom, értettétek-e a megkülönböztetést? Tehát, hogy a múlt szellemeinek építek házat, vagy az én belső? Or my ghost, the ghost of my spirit, or other ghosts, we can say. Yes, you should translate that. Yeah. Tehát, hogy a saját szellemem szellemeinek, vagy mások szellemeinek. What is the word? Szellem. No. Szellem. It's a very beautiful word. Yeah. So I have all these impressions, but Ahankar also puts those impressions into categories. Tehát, hogy rendelkezem egy csomóféle benyomással, és az ahankar kategóriákba rendezi ezeket. Ahankar makes us take on different roles. Az ahankar segít abban, hogy különböző szerepekbe bújjunk. In one environment, I'm the boss. In another environment, I'm a husband or a brother. Az egyik környezetemben én vagyok a főnök, a másikban a testvér. So Ahankar is contributing to that. Yeah, these
Az ahankár teszi mindezt lehetővé. Who am I in this context? Who am I in that context? Meghatároz, hogy ki vagyok én ebben a környezetben és egy másikban. Ahankar works on this idea, fake it to make it. Az ahankár használja ezt a gondolatot, hogy színleld, amíg képessé nem válsz rá. What does that mean? It's also called make a mold for your soul. Mold. Yeah, when you, it's like you have this hot metal and you want to shape it into a bell, and so you take cement and you make a shape with the cement, and then you pour the hot metal in, and when it cools down, you crack the concrete and you have the bell. So this thing, what you've made with the concrete, is called a mold. This is a container. Yeah, make a mold, make a container for your soul. Hát készíts egy formát a lelkednek, amiben testet ölthet. Making a space that your spirit, you, the ghost of you, wants to live in, wants to breathe in. Hogy olyan teret hoz létre, amiben a te legfelsőbb eszenciális szellemed jól érzi magát, amiben szívesen élne, amiben szabadon lélegzik. Okay, that is ahankar. Mindezekért a dolgokért az ahankár felelős. Yeah. We could say dharma is created out of ahankar. Azt is mondhatnánk, hogy a dharma az ahankárnak egy kreatív megnyilvánulása. Okay, buddhi. Kielme. Buddhi is gonna give. What did you say? You translated buddhi into something? No. Oh, okay. Mind. I thought that you were making another word. Intuitive discernment. A buddhi teszi lehetővé az intuitív megkülönböztetés képességét. Critical intelligence. Ez adja a kritikus intelligenciánkat. It's when the instinctive wisdom has become conscious wisdom. Ez az az állapot, amikor az ösztönös bölcsességünk tudatos bölcsességé válik. The buddhi allows you to be aware of being aware. Lehetővé teszi, hogy tudatába kerülj annak, hogy tudatos vagy. Through buddhi, you are a disciple of your own consciousness. A buddhin keresztül válsz a saját tudatosságod tanítványává. Buddhi always wants to take you back to your satnam. A buddhi mindig a satnamodhoz akar visszavinni. Okay. That's the basics. Ezek az What do you say about that? Mit mondtok erre? Do you get it? Does it make sense? Do you have any questions? Értitek? Van ezzel kapcsolatban kérdésetek? 3 universal minds. A 3 egyetemes elme. Which means it doesn't belong to anyone, right? Mm-hmm. Still function through us. Mm-hmm. Tehát, hogy akkor ez azt jelenti, hogy nem tartozik senkihez, de rajtunk keresztül is működik. Yeah, again, this comes back to this idea of a template or the universal blueprint. Yeah, there's a universal model. It is what it is. And we are all variations of a relationship to that. Van egy ilyen univerzális forma, egy struktúra, és mi ezzel mind összhangban épülünk föl, rajtunk kereszt, bennünk is működik ez a formula. All clear to everyone then? Sangeet Jai Devi. May I ask a question? Please. So, is the universal consciousness and universal mind the same? Az univerzális elme és az univerzális tudatosság ugyanaz?
Consciousness is just consciousness. A tudatosság az csak tudatosság. Pure consciousness. A te tudatosságod. But as it enters into the world of creation, De hogy belép a teremtés világába, then it takes these three forms, like three rays. akkor felveszi ezt a három formát. I would generally suggest that if you think of the colors, Hogyha a színekben gondolkozunk, akkor az a javaslatom, then this will be red, hogy akkor az egyiket a manászt jelölnénk pirossal, this will be the yellow, a hankár lesz a sárga, and then Buddhi will be blue. és a budi lesz a kék. Mhm. Three rays. Három ág. And this is like God in a way as well. És ez megfeleltethető a GOD mozaik szónak, ami Istent jelent. G, O, and D. Mhm. And are the sorry, did you finish answering? Go on. So what are the function of these minds in the universe? No, because the way you spoke about it was like in a personal level, but generally what? No, they only make sense in their interaction with us. Azt kérdeztem, hogy ahogy beszélt róluk, azt így levetítette az egyén szintjére, de hogy csak úgy az univerzumban mi a feladatuk, és azt mondta, hogy csak a velünk való interakciójukban nyernek értelmet. They exist because creation exists. Ők azért léteznek, mert a teremtés létezik. I always think about the Big Bang, okay? The Anahat Shabad, the original sound vibration that created the creation. Ha a nagy boomra gondolunk, és az eredendő rezgésre, ami útnak indította a teremtést. And the sound has an implosive quality and an explosive quality. Ennek a hangnak van egy befelé irányuló és egy kiáradó minősége. Imploding is into concrete matter. A befelé irányuló minősége teremti meg az anyagot. And exploding is like into the cosmic subtle domain. A kirobbanó minősége pedig beleárad a kozmikus finom térbe. So the two things exist simultaneously. De ez a kettő párhuzamosan egyszerre létezik. The subtle macrocosmic and the concrete individual material. A finom, makrokozmikus és az anyagi egyéni, individuális. Now, I don't know if these terms are easy to translate, but in the manual, Yogi Bhajan gave a term for each of these three. Nem tudom, hogy mennyire lehet majd ezt könnyen lefordítani magyarra, de a könyvben Yogi Bhajan mind háromra ad egy kifejezést. I'll put them in the chat, okay? Leírom őket a chatbe. This is Manna. Manas. Mm-hmm. How will you translate that? Jesus Christ. A teljesség együtt létezésének az égi tevékenysége a végességen belül. Ez a manas. Can we say it more simply that this is the infinite working within the finite? Yes. Érthetően úgy is lehetne mondani, hogy a végtelen megnyilvánulása a végességen belül. Exactly. Okay. The totality is coexisting into the finite domain. Tehát a teljesség együtt létezik
a véges birodalomban. The heavenly activity implies, of course, the macrocosmic activity. Ez az égi aktivitás, Mhm. ez a makrokozmikus aktivitást jelöli, But the heavenly activity is not just happening in the heavens, it's interacting with us. de ez az égi tevékenység nem csak ott fönn történik, hanem velünk együttműködve. And there is ahankar, És az ahankar megfogalmazása ugyanez a vákumban, tehát ennek a teljesség együtt létezésének a mennyei aktivitása a vákumban. Okay, so the vacuum is what happened. You make a space, Amikor létrehozol egy teret, but that's what ahankar does. ezt csinálja az ahankar, And then do the heavens want to enter into that space and engage in that space? és akkor az ég, a teljesség be akar oda áramolni, ott ki akarja tölteni azt a teret. Like I buy a building and then I design a beautiful restaurant. Mondjuk veszek egy épületet, és egy gyönyörű éttermet tervezek oda. I have all the equipment, Megvan minden felszerelésem, all the ingredients for the meals, minden alapanyagom az ételekhez. tables, chairs, heating, nice decoration. Vannak asztalok, székek, szép dekoráció, fűtés. I even give a nice name to the restaurant, Már megtaláltam a tökéletes nevet az étteremnek. but nobody's coming to my restaurant. De nem jön senki az éttermembe. I had a dream. Pedig én erről álmodtam. Number positive mind running away. Yeah, that would be a good idea. That would be a good place for a restaurant. And that's the kind of restaurant those people need. A pozitív elmém folyamatosan azt mondta, hogy igen, jó lenne ide egy étterem, erről álmodnak az emberek, erre van szükségük. It's too much. Yes, that would be a good idea. Yes, we put a lot of money in it, but we end up, have you heard of the expression white elephant? Hallottátok már a fehér elefánt kifejezést? Rengeteg energiát, pénzt belefektetünk. Yeah. Big project, a lot of money, everything, but Hatalmas projekt, rengeteg pénzt. the vacuum. The heavens are not coming in to meet my project. De az ég nem áramlik bele abba a térbe, amit megnyitottam. Why not? What happened? De miért nem? Mi történt? I wasn't listening very well. Hát nem hallgattam elég There figyelmesen. was not an alignment. Nem voltam összhangban. What you end up with this kind of projects is we squatters. You know the meaning? Squatters, like homeless people come and squat in them. Olyanok, mint a lakásfoglalók. Yeah. So instead of the ghost of my spirit in that space, other ghosts come in and live there. Ahelyett, hogy az én szellemem áradna bele ebbe a térbe, mások szellemei foglalják el, mint a lakásfoglalók. Nature doesn't like the vacuum. Mert a természet nem szereti a vákumot, tehát üresen nem hagy teret. So if you're not living in your own home, the heavens will sooner or later send other creatures to live there. És hogyha te nem lakod be a saját otthonodat, akkor az univerzum előbb-utóbb oda küld más lényeket, hogy belakják. Heavenly activity within the vacuum. Tehát az ahankár, az a mennyei aktivitás a vákumon belül. Of the totality, of this transcendent unity entering into creation. Hát ez a transzcendens egység, a teljesség beárad a teremtésbe. Clear? Világos? And now. És végül a buddhi. Égi jelenség a teljesség aktivitásában, ami teljességként mutatkozik meg. Now, what does that mean? Anybody want to try to tell us what that means?
Valaki szeretné megpróbálni elmondani, hogy ez mit jelent? Well, I guess when my spirit lives in the home that I'm creating, like when I manifest this totality in the material. Okay. Arra gondoltam, hogy azt, amikor az én szellemem tölti ki azt a teret, amiben élek, tehát megtestesít teljesen. Exactly. The individual, the microcosm becomes a harmonious manifestation of the macrocosm. Azt jelenti, amikor a mikrokozmosz, az egyén, egy harmonikus megtestesülése lesz a makrokozmosznak. It's alignment, okay? Feeling of alignment. I'm in the harmony, my individual is in the harmony with the totality. Amikor összhangban van az én individualitásom a teljességgel. Yeah. Any other questions or comments? Van-e még kérdés vagy hozzászólás? These are the, which is, Dharma is to, the Dharma in the beginning, I call it the Dharmic cocoon. Az elején azt úgy hívjuk, hogy dharmikus báb. I'm not fully embodied in my Dharma, but I live it because I know it keeps me out of trouble. Még nem testesítem meg tökéletesen a dharmámat, de mégis ezt élem, mert tudom, hogy legalább megóv a bajtól. And as we said, the Dharma is a figure to make it, right? I create the form and I live it, and gradually my spirit comes to live in there. Yes. Tehát a dharma a színleld, amíg azzá nem válsz, vagy képessé nem válsz rá, elvet követi. Fenntartok egy életmódot, betartok szokásokat, viselkedéseket, hogy a szellemem egyszer csak megérkezzen és betöltse azt. I am part of the totality. Én része vagyok a teljességnek. I have a body, Van egy testem, which eventually returns to the dust. ami majd egy ponton visszatér a porba, porrá lesz. The spirit A szellem is individualizing through this body. ezen a testen keresztül individualizálódik egyénivé. But the form, how I live this life, De az a mód, ez a forma, ahogyan én élem ezt az életet, this is the question. Is it a healthy home for the spirit? az a kérdés, hogy ez egy egészséges otthont nyújt-e az én szellememnek. And that's the difference between karma and dharma. Ez a különbség a karma és a dharma között. Karma, I am a slave to the karma. Karma esetében én a karma rabságában élek. And the life starts with that. Yeah, I already come in with some karma. És az élet így indul, már amikor megszületek, valamiféle karmával érkezem. Experience is my teacher. A tapasztalat a tanárom. Am I learning and am I changing? És ennek köszönhetően tanulok és változom. Remember, on day one, I have changed my mind. És ennek következtében képes vagyok megváltoztatni az elmémet. I'm reformulating my thinking. Újra átalakítom a gondolkodásomat. Reform, transform. Újra formálom, átalakítom. And so the new form becomes a dharmic vessel, dharmic vehicle. És az új forma egy dharmikus járművé válik. And that requires buddhi, the insight and the intuition and the awareness of buddhi. És ehhez szükség van a buddhi felismeréseire és intuíciójára. Otherwise, we must remember ahankar can be very fascinating. I'm identified with and attached to
form. Mert ha ez nem aktív, akkor az ahankár elragadhat minket, hiszen ő meg hajlamos ragaszkodni és azonosulni a formával. Remember the 3 illusions: Emlékezz a 3 illúzióra. separation, Különválasztottság, szeparáció, superficiality, felületesség, superficial, and permanence. és állandóság. I think this body will be forever. Azt hiszem, hogy ez az élet örökké fog tartani. When the true permanence is the continuity of spirit. Miközben a valódi állandóság az azt a szellem kontinuitása adja. Okay. Anything else? Van-e még más? Now, what do you think happens És mit gondol, történik most? when your 3 minds and the 3 universal minds intersect with each other? Amikor kölcsönhatásba lép, vagy kapcsolódásba lép a 3 univerzális elme a 3 funkcionális elmével. A wild guess. A wild guess. Csak egy bármilyen vad ötlettel jöhettek, mit Dare, tippelnek. dare to imagine anything. Nem kell semmit sem elképzelni. Say something, write it down. Mondjatok valamit, írjátok be a chatbe. Unity, maybe something has to happen first in the first contact of personal to impersonal. Before it comes into a greater unity, can we think of what else is happening? Valószínűleg előtte kell valaminek történni, Yeah. az individuális és egységesnek a találkozásában, mielőtt egy nagy egység megszülethet. So there we get quite the opposite things: collapse, chaos. Egység, összeomlás, káosz, megtestesülés. Incarnation, Saraswati Adi, incarnation has already happened. A megtestesülés már megtörtént. You are here with your 3 minds. Már itt vagy a 3 elméddel. And the universal minds are operating, but we don't even know it. Az univerzális elmék meg működnek akkor is, ha nem tudunk But róla. if we would tune in and try to have that sense, what's going on at the point where they meet? És ha ráhangolódunk, és az intuíciónkat próbáljuk megragadni, hogy mi történik ott, ahol ezek találkoznak. Éva Priya Chanan, what she said? Priya Chanan says a mutual impact. Certainly. And what happens there? What's the state of that point of intersection? Igen, azt szeretnénk megtudni, hogy mi az állapot, ami ebben a kereszteződésben történik, Where they impact each other. ahol hatnak egymásra. Yeah. Adam says divinity. Said what? Divinity. We would hope, we wish. Azt reméljük, hogy ez történik. Sparkle. Szikra. Could be. Confusion. Összezavarodottság. Meglepetés. Yeah. Echo. Some kind of echo. Interesting. Okay. Anything else? Like mixing. Okay. So we Well, could say that something that when 2 things get together, they produce something else. Yeah, I have this idea of like reproducing. No, what is the word? Producing, not yet reproducing. Megtermékenyítés, like fertilizing. No, this is not. Valaki mi az, hogy megtermékenyítés? When the semen enters in the... Yes, yeah. Something is conceived. Yeah. Something is conceived. Interesting. Okay. Go on. You said...
It depends on whether in the present moment, on what state of consciousness and quality we are. Okay, certainly. Um, Something happens, the quality of something that happens depends a lot on our state. This is true. Tehát mi történik, annak a minősége, azt határozza meg, hogy milyen szinten vagyunk. Dia is saying synergy, am I right? Yes. Mm-hmm. So that's what they are creating a new element. This is a little bit like what Pavanjit was saying. Insemination, I was thinking. Yeah, insemination. A new idea, light. Új elem jön létre, fény, új ötlet, synchronicity, Mm-hmm. A new creation. új teremtés, társteremtés. Something along these lines. Something else is born, a new concept, a new idea. Something is conceived. That's interesting. A mentén valami új születik, valami megfogan. Okay. Let's try to illustrate that a little bit more now. Megpróbálom ezt még jobban illusztrálni. Somebody want to capture this image before I take it away? Valaki lefotózna ezt a képet, mielőtt kitörölöm? Okay, done. Thank you. Okay. Because we've implied the universal mind, mivel alkalmaztuk az univerzális elmét, then it kind of, the intersection happens in the mind field. Although it said the cellular mind, hormonal mind, and neurological, but it's happening in the field. ez a találkozás, ez a kereszteződés, ez az elme terében történik meg. Let's change that. I have my three minds. And then there is the mana and the ahankar and the buddhi, and they intersect. You see, there's going to be 9 points of intersection. Pavanjit. Sorry, I stuck my microphone for the noise. Tehát 9 találkozási pont lesz ezeknek a találkozásában, kereszteződésében. And these in the mind book, these 9 points of intersection are referred to as aspects. És ezek az útkereszteződési pontok, ezeket úgy hívjuk, hogy aspektusok, az elme aspektusai. And what is it? What is this aspect? Mit jelent ez? Mik ezek az aspektusok? It becomes like a position to stand. I'm standing under that point. Olyan, mint egy pozíció, ahol én most éppen állok. A mental temperament, we might say. Azt is mondhatnánk, hogy ezek ilyen mentális temperamentumok. A certain insight of intelligence. Az intelligenciának valamiféle felismerése, megnyilvánulása. Yeah, we talk about like all these thoughts coming. Jön mindenféle gondolatunk. But these, my pineal gland and my crown chakra, it's more just like noise before it really becomes a thought.
de mielőtt gondolattá válnak, ezek valójában inkább csak ilyen zajok az elmében. Somebody asks you a question and sometimes you go, yeah, so it's just noise happening and you're trying to find a point of intersection with something in the cosmos. Amikor feltesz neked valaki egy kérdést, akkor van, hogy egy ideig csak így egy ilyen tompa zaj van az elmédben, míg el nem jutsz egy ilyen kereszteződési ponthoz, ahol valami világossá válik. And this may be combining, so any one of your three minds may be more active at that point. Lehet, hogy a három elmét közül valamelyik aktívabb ebben a pillanatban, And how much are you going to converge based on, well, my experience, this is the mana, és akkor az a kérdés, hogy mit fogsz mondani a tapasztalásodról beszélsz, ami a manashoz tartozik, or you're going to suggest a certain picture, painting, form about something. vagy valamiféle képet Yeah. sugallsz valamiről, vagy fogalmazol meg. And there you might say something like, how I see it. This is how I see it. És akkor azt fogod mondani, hogy hát én ezt így látom. And then with Buddhi, it's going to be more contemplative. Ez az előbbi az ahankárhoz tartozik, a buddhi az Yeah. kontemplálóbb, szemlélődőbb. It almost comes more as a question rather than an answer. Ő inkább kérdéssel válaszol, mint hogy konkrét választ adna. Come as a suggestion. Vagy javaslattal áll elő. Well, this idea is occurring to me. Hát ez a gondolat jut erről eszembe. Of course, that can be conveyed a little bit differently if it would be through the negative or the positive or the neutral mind. És különböző arculatokat ölthet, hogyha attól függően, hogy a pozitív, negatív vagy semleges elmén keresztül szűrődik át. And you can imagine that if you had 9 people in the room and they all had to have a conversation about something, Elképzelheted, hogyha 9 ember van egy szobában, és egy dologról kell beszélgetniük, that each of them would take a different position. akkor mindegyik különböző nézőpontot fog képviselni. In some traditions, it's interesting, they talk about the elders. Bizonyos tradíciókban beszélnek az öregekről, Or the ancestors. vagy az ősökről. Not the ancestor, but it's like a collective. Nem az ősről, hanem ez egy ilyen kollektív fogalom. We have a situation in the village and we go to the elders. Ha van valami nehézség a faluban, akkor az öregekhez megyünk tanácsért. There'll be 9 elders. Sorry? There'll be 9 elders. Ha 9 öreg van a faluban, And each of them is going to give a different point of view, right? akkor mindegyik más nézőpontból fog rávilágítani a helyzetre. And they'll give you their insight. Well, from where I'm standing, this is what I offer to you. És mindegyik más javaslattal fog előállni, mindegyik azt mondja, ahol én állok, ez a meglátásom. And you go from one to the other, and you get 9 different points of view. És ha odamész mindegyiket meghallgatod, akkor 9 különböző nézőpontod lesz ugyanarról a helyzetről. Radha wrote something in the chat. Radha, she just suggested a word for the elder. Okay. Yes. Okay. I'm going to name them. Meg fogom nevezni most ezeket. Mm-hmm. Choose a color. Negative mind, mana. Negatív elme és a mana találkozásából lesz.
defender. A védelem. This is all written in the mind book, yeah? Ez mind benne van az Elme című könyvben. Negative mind, ahankar, manager. Negatív elme és ahankárból lesz a menedzser. Negative mind, buddhi, preserver. Negatív elme és buddhi találkozásából a Positive mind, mana, artist. megőrző, a preserver. Manas, pozitív mind, az a művész. Positive mind, ahankar, producer. A pozitív és ahankárból a producer. Positive mind with the buddhi, missionary. A buddhi és pozitív mind találkozásából lesz a misszionárius. Neutral mind and mana, strategist. A manas és semleges elme a stratéga. Neutral mind, ahankar, leader. Semleges elme és ahankár találkozásából lesz a vezető. Neutral mind and buddhi, teacher. És a buddhi és semlegesből a tanár. As you understand them better, you might find a name that makes more sense to you. Ahogy egyre jobban megérted ezeket, találhatsz esetleg más neveket, ami számodra jobban kifejezi ezeket az aspektusokat. Okay. But these are the names currently being used. De mi most ezeket használjuk. Tomorrow, Holnap we're going to do 9 31-minute meditations. Wow! Holnap 9 31 perces meditációt fogunk csinálni. And they are called core alignment meditations. Ezeket úgy hívják, hogy ilyen központi, összehangoló meditációk. Okay, and the meditation takes you into each of these positions. És a meditációk ezekbe a pozíciókba fognak elvinni minket. Through the meditation, you align to that position and experience what is it to be there. És a meditáción keresztül fogod megtapasztalni, hogy mit jelent ezekben a pozíciókban állni. You're going to be the leader for 31 minutes? Oh, yes. You do all of these meditations Yeah. for Yes. to us. Okay. Let's pause there. It's a big thing what was just said, really. So I want you to have a reality check. And I think the best way to do that, because a lot of you don't speak very much, so go in your group and you just have a little 5-7 minute chat, whatever. Check. Have you understood everything? What's the implications? Is it confusing? Why? Is there a question you need to ask? Anything like that. Jó, mivel nem beszéltek mindannyian, ezért most menjetek el a kis csoportotokba egy 5-7 perces beszélgetésre, és beszéljétek át, hogy mit tudtatok ebből most megérteni, mi lehet ennek az alkalmazása, mi az, ami nem világos, hogy használható ez a tudás, és nézzétek meg, hogy milyen kérdéseitek vannak ezzel. We'll put the timer for 10 minutes, and if you think you're done, finished, or cleared, you can come back when you want to come. Jó, kaptok akkor 10 percet, ha hamarabb végeztek, és úgy érzitek, hogy nem világos, akkor visszajöttek hamarabb. Sometimes my sadhana is just super busy in the astral planes, and last night was an example of that. I couldn't get out of bed because I was so much happening in the heavenly phenomena domain. Satnam, okay, everyone, what's happening? Na, kedvesek, mi történik? All clear? Minden világos? Remember, if you don't ask, you don't get.
Emlékezzetek, hogyha nem kérdeztek, nem kaptok több infót. Saraswati Adi. I just wondered if, I don't think there is, but I wondered if there was a link between the Karam Kriya grid, which is 9 with the numbers, and then with these aspects. It's Az an a kérdés, indirect, sorry. van-e összefüggés a Karam Kriya, what is grid? In this That's a grid, like this matrix form. hogy a Karam Kriya szimbólumában megjelenő 9-es és a 9 aspektus között. It's an indirect link, cannot be direct. Ez egy indirekt kapcsolat, nem direkt. Because this is only about the mind, it's not about the 10 spiritual bodies. Mert amiről most beszélünk, az csak az elmére vonatkozik, nem a 10 spirituális testről, amiről a Karam Kriya beszél. Okay. Any other questions? Van-e egyéb kérdés? You became very quiet. On the first day you were all very chatty, and this day you become super quiet. Nagyon elcsendesedtek ma. Az első napokban olyan beszédesek voltatok, és megosztottatok. You're not in shock or something. Sokkot kaptatok. You. Igen. Két kérdés felmerült így a beszélgetés során. Az egyik az, Questions came up in the conversation. az egyik az, hogy igazából, hogy holnap egy kicsit így, hogy képzeljük el ezt a 9x31 perces meditációt. Én egyből átmentem a gyerekemhez, meg a tanárhoz, hogy a holnapi napot oldják meg, mert nem tudom, mi lesz. Meg így többen vannak ezzel így most így közülünk. One question was, how should we imagine this 9 times 31 minute meditation? How will be our day? How should we arrange our day? Okay. Yeah. Don't try to imagine the meditations. You just experience them. There's nothing to imagine now. Nincs mit elképzelni a meditációkról. But how are you going to arrange your day? This is a good question. De hogy szervezitek a napotokat, az jó kérdés. Apart from when you're chanting, attól eltekintve, amikor zengetni fogtok, mantrázni, including sadhana, vagy a sadhana alatt is, you're going to be silent. Csendben lesztek. Well, you're already quite silent. So. Ti már ma is nagyon csendesek vagytok. And many of you perhaps are living just in your own space, so it's not like you're going to have lots of conversations. Talán többen vagytok egyedül az otthonotokban, úgyhogy egyébként sincs túl sok beszélgetés napközben. If we were in person, residential, we would be maintaining silence between each other. És hogyha egy térben lennénk ezen a kurzuson, akkor azon a napon nem beszélgetnénk egymással. Okay, so if you are in a house with other people, you might tell to them, this is a day of silence, do not disturb me. És hogyha másokkal laksz együtt, akkor jó, ha szólsz nekik, hogy a holnapi napod az egy csend nap lesz, és ne zavarjanak. At the very, very least, what you can do is do not do any social media. De amit minimum megtehetsz, az az, hogy ne foglalkozz a közösségi médiával, ne lépj be. No phone calls, no texting unless it's an emergency. Ne telefonálj, ne cserélj üzeneteket, ha csak nem SOS helyzet van. You have a notebook with you. Lesz nálad egy füzet, legyen nálad a füzeted. After each meditation, you write down what was your experience. És minden meditáció után írd le, hogy milyen tapasztalatod volt. Have a flask of tea ready so you don't have to lose too much time making more tea. Legyen egy termoszban neked tea, hogy ne kelljen azzal tölteni az idődet, teát főzöl. Very recommended to have your head cover tomorrow when you do all the meditations. Nagyon javaslom, hogy kösd be a fejed a meditációhoz. Yeah.
If you have the mind book, you can have it open so you can follow some of the instructions of the meditations. Ha megvan neked az Elme című könyv, akkor ott lehet nálad kéznél, hogy tud követni a meditációkhoz tartozó instrukciókat. Our lunch break will be a bit shorter, Kicsit rövidebb lesz az ebédidőnk, so we don't go too much over time. hogy ne lógjunk ki az időből este. I have indicated that we might need up to half an hour late. I mentioned that already on the day one. Jeleztem, hogy lehet, hogy egy fél órával többre lesz szükségünk. What will be important is whenever we take any pause that is really short, if we say 5 minutes, it's just 5 minutes, and make sure you're here and ready to go. Start the next one. Ami fontos, hogyha amikor szüneteket tartunk, ha azt mondjuk, hogy 5 perc, akkor az tényleg csak 5 perc legyen, legyél itt időben készen a folytatásra. Yeah. Thank you. The other thing is not facing the computer all the time. So also you might want to arrange your space where you feel that you've got a window or a nice flower or something in front of you. You just look into the screen to get the instructions and then you get on with it. Tehát ami még fontos, hogy ne nézz egész nap a kamerába, találj magadnak, nem tudom, egy szép növényt, vagy nézz ki az ablakon, csak meghallgatod az instrukciókat, és utána fordulj el a kamerától. Okay, ideally you're going to be sitting on the floor. If you need to sit on a chair, it should be in a chair where your spine will be straight. Ideális esetben a földön ülj majd, de ha szükséged van rá, hogy székre ülj, akkor egy olyan szék legyen, ahol egyenesen tudod tartani a gerincedet. Saraswati Adi. I was just wondering why a lot of these meditations are in a separate book and not in the actual mind and meditation manual for this course. Azon gondolkozom, hogy ezek a meditációk miért vannak egy külön könyvben, és miért nincsenek benne az elme és meditáció tankönyvben. I don't know fully the answer, but I believe the mind book was written before the manual and the level 2 modules were formulated. Nem tudom pontosan a választ, de arra gyanakszom, hogy az Elme című könyvet korábban írták, mint hogy megszülettek volna a 2-es szintű. Other than that, I don't really know the answer. Yeah. Egyébként többet nem tudok erről. Mm-hmm. Okay. Yeah, Sangeet. Yes, I have a question about the 9 aspects. Aspektusra kapcsolatban van kérdésem. So one person can have all of them during the life. Mindannyian, egy ember mindegyikkel rendelkezik az élete során? Okay, let's say a little bit more about that. Jó, akkor beszéljünk egy kicsit erről még. Some people, maybe their whole life, they will stand with one aspect. Vannak emberek, akik talán egész életükön keresztül csak egy aspektussal fognak élni. And some people will feel it like a kind of evolution, moving from the negative mind aspects to the positive mind aspects to the neutral mind aspects. Van, aki fejlődésként fogja megélni azt, hogy a negatív elme aspektusaiból a pozitív elme aspektusaiba és onnan a semleges aspektusaiba lép. We might say different times of life, the different aspects seem to make more sense. De az is igaz, hogy a életünk bizonyos szakaszaiban más-más aspektusok kerülnek előtérbe. I see that first 3 aspects seem to be quite individual, quite personal. Az első 3 aspektus az meglehetősen személyesnek, individuálisnak tűnik. And the last 3 aspects are much more impersonal in a way. A második
azok személyesebbek, Okay. And that implies, of course, that the three aspects in the middle are more like a bridge between the personal and the impersonal. és a középső az pedig hidat képez a személyes és személytelen között. And what can also happen is, we might say in different contexts, we find ourselves tending to take one or another position. És azt is megfigyelhetjük, hogy különböző kontextusban hajlamosak vagyunk az egyik vagy a másik pozíciót fölvenni. But there will be an underlying tendency De mindannyiunkban van egy ilyen mélyen meghúzódó hajlam, tendencia, and it could be with you for the whole of your life. és elképzelhető, hogy az egész életeden keresztül jellemző lesz rád. So it's a variable situation. Szóval ez egy ilyen változó, állandóan változó helyzet. And just like the three minds, each aspect can be too strong, too weak, or in the harmony. És akár csak a három elme, mindegyik lehet túl gyenge, vagy túl erős. And tomorrow, before we do each aspect, I will describe to you the imbalance and the balance. És holnap, mielőtt elkezdjük a meditációkat, el fogom magyarázni, hogy mivel jár ezeknek az aspektusoknak az So egyensúly. you then get an opportunity to tune in a little bit and see whether you recognize yourself in that aspect. És akkor lesz egy kis időd, hogy megfigyeld, hogy felismered, magadra ismersz ebben az aspektusban. Either currently or at some times in your life, have you been there? Akár most, akár korábban az életed során jártál-e ott? Yeah. Your homework is going to be to develop your relationship to one of the aspects. És az lesz a házi feladatod, hogy a valamelyik kiválasztott aspektussal a kapcsolatodat kifejleszd. I may say more about that in a moment, but I'm going to suggest we have a short break and we'll do a meditation for the neutral mind. We haven't done that yet, right? We'll do a meditation for the neutral mind. Ja, tehát azt javaslom, hogy tartsunk egy pár perc szünetet, és aztán utána semleges elmére fogunk csinálni egy meditációt. Okay, see you in 5 minutes. 5 perc múlva találkozunk. Meditation for the neutral mind. Meditáció a semleges elmére. It's easy to hear the truth, but difficult to live it. Könnyű meghallani az igazságot, de nehéz élni azt. Neutral mind opens the gate to the deep remembrance of self. A semleges elme megnyitja a kaput arra, hogy mélyen képesek legyünk emlékezni magunkra és a lelkünkre. Neutral mind lives for the touch of the vastness. A semleges elme a tágasság érintését adja. It lets all other thoughts be without disturbance to your constant inner light. Békén hagy minden egyéb gondolatot, és nem engedi, hogy ezek megzavarják a te állandó belső fényedet. The mantra you're going to be vibrating on your third eye A mantra, amit a harmadik szemednél fog zengetni, is Vaheguru, 4 parts. ez a 4 részből álló mantra lesz. Okay.
You don't just jump into that straight away. Nem fogunk egyből beleugrani. Okay, you need to stabilize yourself. Először stabilizálnod kell And magad. then gradually move into that practice. Lassan bele a gyakorlásba. So I'm going to guide you a little bit. If you just get yourself ready. Kicsit vezetni foglak titeket, készüljetek fel. And maybe you don't want to be facing the screen. És lehet, hogy nem akarsz a képernyő felé nézni. So just sit with your eyes closed. Radha has her hand up, yes? Ülj le csukott szemmel. Ráda, mit szeretnél kérdezni? Azt szeretném kérdezni, hogy én ezt végzem 40 napig a Satnam Rasayan kiképzés alatt, és ma már megcsináltam, hogy csináljam-e újra. This is my sadhana for the Satnam Rasayan course, and I already did it today. Should I do it one more time? Oh yeah, no problem to do it again. Nem lesz tőle semmi. Thank you. Köszönöm. Yep. Okay, so sitting straight. Ülj egyenesen. Just close your eyes without focus. Hunyd le a szemed, fókusz nélkül. Just have the sense of yourself as a great yogi. Csak érzékeld önmagad, mint egy nagyszerű jogit. You can easily return to a peaceful state. És könnyen vissza tudsz találni a békés, belső béke állapotába. Be aware of all your body and then just let it be. Kerülj tudatába az egész testednek, és aztán csak engedd el. Engedd, hogy legyen. Trust that inner light. I am the light of the soul. És bízz ebben a belső fényben. Én vagyok a lélek fénye. And let that light fill the whole of your space. Engedd, hogy ez a fény kitöltse az egész teredet. And slowly, slowly, without forcing it, you let your eyes float up towards your third eye. És aztán lassan engedd, hogy a szemed, a csukott szemhéjaid mögött a harmadik szemed felé tekintsenek. Let your breath become slower and slower. Hagyd, hogy a lélegzeted egyre inkább lelassuljon. And feel as if you bring all the whole of you, all your prana energy up to the third eye, just but naturally, effortlessly. És hagyd, hogy minden energiád, minden pránád a harmadik szemed felé áramoljon, mindenféle erőfeszítés nélkül. And then mentally, in a monotone quality, És aztán mentálisan, monoton, vibrating this inner sound of the mantra at your third eye. rezgesd ezt a mantrát a harmadik szemednél In the four parts. 4 részben. Va, he, gu, ru, just like that. And let it go on and on and on. És így folytasd.
Hands are sitting in the lap. Két tenyered az öletben pihen. Right hand on the left. Jobb tenyér a balban.
Slowly relax your focus. Lassan engedd el a fókuszt. And remember to see your hands before you see anything else. És emlékezz rá, hogy először a saját tenyeredet lásd, mielőtt bármi másra néznél, ahogy kinyitod a szemed. Satnam. Anybody want to communicate something? Szeretne bárki kommunikálni valamit? Tell just something, but not about the meditation, but I have to go somewhere and I need to prepare myself. So I switch off my camera, but I will listen the lecture. So this 10 more minutes, or I don't know when it will be finished. It's okay? Satnam. Okay, thank you very much. Satnam. I think so. Myrtil Radha has her hand up. Satnam, Éva, fordítanád, létszik. Azt akartam mondani, hogy a maga meditáció az nekem nagyon mély volt, mert ugye ilyeneket csináltunk nagyon sokat a Satnam Rasayamba. Meditation was very deep for me. We've been doing these kind of meditations in Satnam Rasayan as well. És hogy azt éreztem az elején, mint hogyha így valami ki akarna ugrani belőlem többször, és hogy nagyon hamar ilyen, hát, hogy ilyen a testen kívüli állapotba jutottam. In the beginning, it felt like something was to jump out of me, and then by the end, I found myself in a kind of out of body state. És a fiam Ádám, aki 18 éves, gyakran idejött most, amíg volt ez a kurzus, és a fejemet megsimogatta meg a hajamat eddig. And my son Adam, since this course has been going on, sometimes came and just touched my head and stroked my hair. És most idejött abba a nagyon mély állapotba, és ide tette a homlokomra a homlokát. And now, in this very deep state, he just came and touched his forehead to my forehead. És elkezdett lüktetni a fejem, nagyon megkimozdított ebből az állapotból, hogy ezt szeretném megkérdezni, hogy ez miért van. És hogy érzékeli, hogy mikor történnek ezek az állapotok. And my head started to pulsate very strongly, and then I came back to my body. And I'm wondering, how can he sense when these deep states are happening? Why this is happening? They sense it because they're not yet so crowded in with the Maya. Azért érzékeli, mert még nem ragadta őt magával annyira a Maya zűrzavara. We all had that sensitivity. Mindannyiunkban megvan ez az érzékenység. But it gets gradually shrinking. De fokozatosan összehúzódik, elsorvad. And Maya takes over. És akkor a Maya győz.
And now you're in the process to reclaim your space and re-establish that sensitivity. És te most abban a folyamatban vagy, hogy visszanyerd és stabilizáld ezt az érzékenységet magadban. I don't consider it a problem that children lose that sensitivity. You don't consider it? It's not a problem. Én nem gondolom, hogy ez egy probléma, hogy a gyerekek elvesztik ezt az érzékenységüket. They have it, but they don't know they have it. Mert ők rendelkeznek vele, de nem tudnak róla, hogy rendelkeznek vele. Yeah. They have that innocence and they have that state of love and trust. Ártatlanok, és ebben a bizalom és szeretet állapotban léteznek. That sense of connection. A kapcsolódás érzésében. But they don't know. De nem tudnak róla. So Maya does this job. God also created the Maya. És ez a Maya dolga, ezt a munkát végzi. To seduce us and take away all that. Not really, it's not like take away our innocence, but take us away from our innocence. Hogy elcsábít minket ezektől az állapotoktól. Nem elveszi az ártatlanságunkat, hanem eltérít tőle. Yeah, people say, oh, I've lost my innocence. Az emberek szokták azt mondani, hogy elvesztettem az ártatlanságomat. It's not really true, actually. De ez nem igazán van így. You've lost your connection to it. Talán elvesztetted a kapcsolatodat vele. Lost your sensitivity to it. Elvesztetted az érzékenységedet iránta. It's always here with you. De mindig itt van veled. So we go through the journey like a circle, go out into the Maya, and then we learn to come back. Úgyhogy ez az utunk, hogy a Maya révén kimozdulunk ebből az ártatlanságból, és megtaláljuk az utunkat oda-vissza. And then we rediscover what we had. És aztán újra felfedezzük azt, ami már eredetileg is megvolt nekünk. Consciousness. A tudatosságot. And then another step happens. És aztán még egy lépés történik. People get fascinated by this rediscovery. Hogy az embereket elbűvöli ez az újra felfedezés. And then another kind of ego state occurs. És akkor egy másfajta ego állapot jelenik meg. I'm a yogi, I'm conscious, they're not conscious. Amiben azt gondoljuk, hogy ó, én jogi vagyok, és tudatos, míg mások nem. I've come here to enlighten the world. Értem, hogy megvilágosítsam a világot. What they call the spiritual ego. Ezt nevezik spirituális egónak. And of course, what that means is you get fascinated again on another plane. És ez azt jelenti, hogy tulajdonképpen egy újabb bűváj áldozata leszel, csak egy másik Another level. Yeah. Másik szinten. And so then we go through the same cycle, lost in the spiritual Maya. És akkor ugyanazon a cikluson keresztül megyünk, elveszünk a spirituális Maya káprázatában. And I think we have to include the element of grace here. If we have the good grace comes to us, we come back to ourselves again. És hogyha szerencsések vagyunk, és megkapjuk ezt a kegyelmet, akkor újra visszatalálunk önmagunkhoz. I call it twice lost, twice found. Azt úgy szoktam nevezni, hogy kétszer elvesztett, és újra megtalált önmagunk. Yes, Pandit, you had your hand up. Yes, as you mentioned innocence, it came to me a recent experience. Ahogy említette az ártatlanságot, eszembe jutott egy nem sokkal ezelőtti élményem. When this war started now in Gaza and Israel, and I heard, even though I didn't look for it, but somehow it came to me through friends and people I know, I heard all
this terrible news about what happened, és ahogy így, bár nem kerestem a híreket, de megtaláltak egy ismerősökön keresztül, és hallottam, hogy mi történt, I had this sense of I lost my innocence, like something broke within me. And it was weird, no, because you hear about wars all the time, but somehow this was more of a personal, somehow it was closer to me, and I felt like life is not the same anymore. Something happened that I know deep within that nothing, who I am cannot be touched by it, but still there was this sense of, losing innocence. És amikor hallottam, hogy mi történt, akkor volt egy ilyen érzésem, hogy akkor volt ez az érzésem, hogy elvesztettem az ártatlanságomat. Hogy az élet már nem lehet ezek után olyan, mint volt. It was such a deep shaken of my trust in life, which then I could find again. And even though it didn't happen to me, it had still a very deep impact on me. And I'm wondering what is this sense of losing the innocence then? És bár nem velem történt, mégis én nagyon mélyen megérintett, és bár tudom, hogy aki vagyok, azt semmi nem érinti meg, de mégis volt ez az érzésem, hogy elvesztettem az ártatlanságomat, és kíváncsi vagyok, hogy akkor mi ez az érzés, hogy ez honnan jön. Water is water. A víz az víz. And what is just water? Water is pure. És a víz az tiszta. But you can color it with many things. De sok mindennel beszínezheted. Yeah, you can put some concentrated juice in it. Beleönthetsz valami koncentrált levet. Herbal tea. Gyógynövényteát. Coffee. Kávét. You can make it into vinegar. Ecetté változtathatod. Wine. Borrá. You can put poison in it. És tehetsz bele mérget is. But the water is still the water. De a víz attól még víz marad. And it's always possible to clean it, purify it, and come back to the original pure water. És mindig meg lehet tisztítani, és visszatérni az eredeti tiszta vízhez. Yeah. So it's never really lost. Úgyhogy az ártatlanság sohasem vész el igazából. I'm busy with the coffee, not the water. Hanem egyszerűen a figyelmünk a kávén van, és nem a vízen. So we don't notice the pure nature. We're busy with the coloring and the content. Úgyhogy nem a tisztaság természetére figyelünk, hanem el vagyunk foglalva a színekkel és a tartalommal. So people who have had various types of abuse in childhood, they might say, I am dirty, I have lost my innocence. Azok az emberek, akik gyerekkorukban valamilyen abúzust szenvedtek el, gyakran mondják azt, hogy én beszennyeződtem, piszkos vagyok, elvesztettem az ártatlanságomat. But the meaning is, I don't feel my innocence anymore. De ennek igazából az a jelentése, hogy már nem érzem az ártatlanságomat. It's not lost, it's totally still with you. Nem veszett el, még mindig veled van. And I have desire, I reach out to satisfy my desire in some way. Vannak vágyaim, és megpróbálom ezeket valamilyen módon kielégíteni. But I'm naive. De naív vagyok. Or I'm seduced by some fantasy. Vagy magával ragad valamiféle fantázia. And then there are consequences. És ennek következményei vannak. And now I am not innocent anymore. És most már nem vagyok többé ártatlan. I am a sinner. Bűnös vagyok.
I'm guilty. Hibás vagyok. I feel shame. Szégyellem magam. And I start to project that desire is something bad, evil. És azt kezdem gondolni, hogy a vágy az valamiféle rossz, gonosz dolog. And so long that I have that belief, I can never return to innocence. Olyannyira, hogy elkezdem azt gondolni, hogy soha többé nem találhatok vissza az ártatlanságomhoz. Eve had a desire. She reached out and took the apple. Évában megjelent egy vágy, és kinyúlt az almáért, és leszedte. Does it make her a sinner? Ettől ő bűnössé válik? It was a natural phenomena. Ez egy természetes jelenség. A child, a young baby crawling on the floor, picks up whatever it finds and puts it in his mouth. Egy baba, aki a földön kúszik-mászik, bármit talál, azt a szájába veszi. It's experiencing the world through this phenomena of the mouth. És a száján keresztül tapasztalja a világot. In the young baby, we still consider it something innocent. Egy csecsemő esetében ezt még mindig valami ártatlan dolognak tartjuk. But if it's 2 years old and we go out of the room and then we come back and we see that this child has eaten all the chocolates. De amikor már 2 éves lesz, és bejövünk a szobába, és azt látjuk, hogy megette az összes csokoládét, Then we say, you bad girl, you bad boy. akkor azt mondjuk, hogy ő rossz volt, rosszaságot csinált. Little things, little moments, little by little, the child gets the impression, oh, I'm wrong. És lassanként a gyermeknek az lesz a benyomása, hogy ő rossz. Yeah. But desire is pure desire. De a vágy az egyszerűen csak egy tiszta vágy. Longing to connect, longing to belong. Vágyunk arra, hogy kapcsolódjunk, arra, hogy tartozzunk valaki. We don't say the river is wrong to want to reach the ocean. Ki mondja azt, hogy rossz a folyó, amiért el akarja érni az óceánt? Of course, trouble comes in all the ways we try to fulfill this desire. És persze egy csomó bajunk származhat abból, ahogyan megpróbáljuk ezt a vágyat kielégíteni. But our first interpretation of the consequences is positive mind, right? Reinforcing, look, see, desire is bad. De az első benyomásunk az, hogy a vágy az rossz. And we just get more and more lost in guilt. És csak még inkább beleveszünk a bűntudatba. And of course, if I'm guilty, we have to add punishment on top of that. És hogyha bűnös vagyok, akkor nyilván meg kell engem büntetni. So it becomes more intriguing, more complex. Úgyhogy ez az egész még bonyolultabbá és összetettebbé válik. This is how it develops into the neurosis. Így válik belőle neurózis. But there was simply a feeling of some emptiness and the desire to connect and fulfill the emptiness. Pedig az egész csak egy valamiféle üresség érzésből indult, és abból a vágyból, hogy betöltsük valamivel ezt az ürességet. Because we have incarnated into Maya, and Maya gives a feeling of separation. Mert a Mayában öltöttünk testet, és a Maya a szeparáció érzetét adja. How could the child not be seduced and tempted to taste the world? Hogy lenne képes a gyermek nem elcsábulni annak, hogy felfedezze és megkóstolja a világot? Why call it a crime? Miért mondjuk, hogy ez bűn? So one of the differences we can make between yoga and religion, institutional religion, meaning Az egyik különbség, amit megfogalmazhatunk a jóga és az intézményesített vallások között, the religious dogma tells you
that's right and good, and that's bad and wrong and evil. A vallásos dogma megmondja számodra, hogy mi az, ami jó, és mi az, ami rossz és gonosz. Yogic science doesn't do that. A jogatudománya nem mondja ezt, nem csinálja ezt. It simply tells you cause and effect. A jóga egyszerűen csak az okról és az okozatról beszél. If you do this, this is the consequence, and if you do that, that's Ha ezt csinálod, annak ez lesz a következménye, ha meg azt, akkor abból az lesz. it doesn't add the shame or the blame on it. Nem tesz hozzá semmiféle megszégyenítést vagy hibáztatást. It does tell you, take your responsibility. Azt mondja, hogy vállalj felelősséget a következményekért. If you behave in that way and then you complain, the yoga says, hey, why are you complaining? You're the one who created that. Mert hogyha panaszkodsz, akkor azt mondja, hogy figyelj, miért panaszkodsz? Te okoztad azt, ami most történik. It doesn't tell you that you then have to be punished. De azt nem mondja, hogy akkor ezért most büntetést érdemelsz. The consequences are the consequences. Következmények azok, amik. Face the consequence. Egyszerűen csak nézz szembe ezekkel. Learn something Tanulj belőlük, and move on. és lépj tovább. And so Maya becomes the playground in which you can experiment, have an experience, learn something from your experience, Úgyhogy így válik a maja játszótérré, amiben szertehetsz új tapasztalatokra, és tanulhatsz belőlük. and make some adjustments. És ezek mentén igazíthatod Mhm. az életedet. In that way, all the life becomes a kriya. És így az egész élet egy kriya lesz. Ashram, the meaning of the word ashram means a place where you make spiritual effort. Az ashram jelentése az egy olyan hely, ahol spirituális erőfeszítéseket teszel. Why not consider all the world as an ashram? Miért ne tekintenénk az egész világot ashramnak? Now, Pavanjit, I'll go back to your what you shared. Visszatérve az én megosztásomhoz. So this is very personal level to it, where we have traumas of our past and we say, I lost my innocence. We've discussed this. Van egy nagyon személyes szintje annak, amikor elszenvedünk valami traumát, és azt éljük meg, hogy elvesztettük az ártatlanságunkat. Erről beszéltünk. But there's a quality in our innocence which kind of links into, I trust the possible goodness of humanity. De van egy olyan fajta ártatlanság, ami azt jelenti, hogy bízom az emberiség potenciális jóságában. Yeah? So this is like a personally impersonal element. Ez egy ilyen személyesen személytelen elem bennünk. Right? So in my innocence, I have hope for a good future for humanity. És ebben az ártatlanságomban bízom abban, hogy az emberiség jövője jobb lesz. But then something major happens. De aztán valami nagy horderejű dolog történik, It becomes like a collective trauma. It's not just an individual trauma. és ez olyan, mint egy kollektív trauma, nem csak egy And that also, of course, has a similar impact as your personal trauma. De ennek hasonló a hatása, mint a személyes traumának. And then hope is gone. És akkor elveszítjük a reményt, The connection to the innocence is gone. kapcsolódás az ártatlansággal elveszett, And you feel the same thing comes up. I have lost my innocence. és akkor ugyanez az érzés jelenik meg bennünk, hogy elvesztettük az ártatlanságunkat. In another way, you're saying, I personally feel humanity has lost its innocence. Ez olyan, mintha azt mondanád, hogy én személyesen azt érzem, hogy az emberiség elvesztette az ártatlanságát. Because it's lost in rage and revenge. Mert oda veszett a haragban és a bosszúban.
And then there's another level, És van egy másik szint, whether people are conscious of it or not, akár tudnak róla az emberek, akár nem. there's a general sense. If there's no peace in the Middle East, there's no peace in the world. Amikor is azt érezzük, hogyha nincsen béke a távol-keleten, akkor, vagy a közép-keleten, akkor nincs béke a világban. So this adds to that general, impersonally, personal sense. Innocence is lost. Not just my innocence, but innocence is lost. Úgyhogy ez hozzáadódik ahhoz az általános érzéshez, hogy elveszett az ártatlanság, nem az enyém, hanem az emberiségé. Actually, what it also means is innocence has been abandoned. És ez azt is jelenti, hogy magára hagytuk az ártatlanságot. When we hear the stories about the children, Amikor halljuk a történeteket a gyerekekről, then the feeling is innocence has been abandoned. akkor azt érezzük, hogy az ártatlanság odaveszett. I'm a child, and what do I want from a caretaker? Protect my innocence, guard my innocence. Amikor én gyerek vagyok, akkor azt várom a gondozóimtól, hogy gondoskodjanak, vigyázzanak az ártatlanságomra, őrizzék azt. And then we hear thousands of children are just being bombed. És aztán azt halljuk, hogy gyermekek ezreit bombázzák. And we feel helpless. És tanácstalannak érezzük. We don't have the sense that there's any government in the world anywhere able to stop this. És azt érezzük, hogy a világ egyetlen kormánya sem képes ezt megállítani. So this is the sense. Innocence has been abandoned. És ez adja azt az érzést, hogy elhagytuk az ártatlanságot. Yes, exactly. And so it's a huge challenge. Can I maintain faith in the midst of this tragedy? És ez egy nagyon nagy kihívás, mert azt a kérdést veti fel, hogy meg tudom-e őrizni a hitemet ebben a nagy tragédiában. How much more tragedy do we need to wake up? Mennyi tragédiára van még szükségünk ahhoz, hogy felébredjünk? To come back to honoring our innocence. Hogy visszatérjünk oda, ahol megbecsüljük az ártatlanságunkat. Satnam. Saraswati Adi. When something like this happens, like what's going on in the Middle East or really in so many places, I have a feeling that, you know, the souls have like volunteered on some level to teach, like it's not just, and you know, they're teaching humanity a lesson. It's like something big like this has to happen to kind of make a much bigger impact. Amikor valami ilyesmi történik a világban, akkor az érzésem, hogy bizonyos lelkek önként vállalják azt, hogy valami leckét tanítsanak, segítsenek nekünk megtanulni valamit. But then that makes me kind of ask or think on the personal level of your karma, your lessons, it seems like there's an element always of sacrifice, because it's never really just your lesson. There's always other people involved. So there's like, you in some way have sacrificed something to teach a lesson, but you also learn a lesson, if that makes sense. Az érzésem, hogy ilyenkor nem csak az egyéni karma szintjén történik valami, hanem olyan, minthogyha én azt vállalnám, hogy a saját leckémen keresztül másokra is hatok, másokat is hozzásegítek valami tanításhoz, tehát hatok a környezetemre, miközben én is megtanulom a magam leckéjét. Your pain is my pain. A te fájdalmad az én fájdalmam. You're all connected. Mind össze vagyunk kapcsolódva. Whatever I do unto you, I do to myself. Minden, amit veled teszek, azt magammal teszem.
but I may not realize that de nem biztos, hogy ennek a tudatában vagyok. until your pain is in my face. Amíg a fájdalmad az arcomban nem And tolja. then in the shock of that, I may recognize my own pain. És ennek a sokjában talán felismerem a saját fájdalmamat. We don't realize that. This is a little sideline, but is everybody okay with this conversation? Mindenki rendben van ezzel a beszélgetéssel? Yes, I think so. People are saying it's okay. So we hear about what's happening in the Gaza. Hallunk róla, hogy mi történik Gázában. We don't hear how many actually Israeli soldiers are also being bombed. Do you realize that Hamas is also actually firing missiles every day? Arról kevesebbet hallunk, hogy az izraeli katonákat is bombázza a Hamas minden nap. Hundreds of Israeli soldiers are already dead, and many more are wounded. Sok száz izraeli katona is elesett, és nagyon sok megsebesült. Now, I'm not defending or taking sides here. Don't misunderstand me. Ne értsetek félre, én nem állok senkinek sem a pártján, nem védek senkit. But how open can your consciousness be to all the pain that's going on, not just to this people or just to this people, but to all the people? Igen, és mennyire tud nyitva maradni a tudatosságod mindenkinek a fájdalma felé, nem csak ezeknek az embereknek, vagy azoknak, annak a csoportnak a fájdalma felé. Yes, to me it felt like we are continuously building up pain out of pain. Like we don't have a way to deal with the pain, so our only way is to cause more pain. That's right. It's endless. And that's why I felt so devastated. Mhm. Igen, én pont azt éreztem, hogy a fájdalomból annyira nem tudunk mit kezdeni a fájdalommal, hogy a fájdalom nyomán csak újabb fájdalmat generálunk másokban, és ettől az egész ilyen vége láthatatlan, és ettől éreztem. And this is what we said yesterday, right? So much of our mental intrigues is coming because we don't manage our pain. Igen, tegnap beszéltünk is erről, hogy nagyon sok mentális játszmánk abból adódik, hogy nem tudunk mit kezdeni a fájdalommal. Yeah, pain is a movement within us, A fájdalom egy mozgás bennünk. and we try to block that movement. Próbáljuk leállítani ezt a mozgást. Pain is an experience. Sorry, the beginning. Pain is an experience, Fájdalom az is egy tapasztalás. and we medicate that experience. És próbáljuk valahogy orvosolni ezt az élményt. We don't live it, we don't breathe it. Nem megéljük, nem átlélegezzük magunkat rajta. It's interesting to think, okay, with a child, you naturally guide your child to seek pleasure and fun and avoid pain. Érdekes ebbe belegondolni, hogy igazából a gyermekeinket is úgy neveljük, hogy keressék a kielégülést, az örömöt, és kerüljék el a fájdalmat. It's a natural, protective, parental structure, let's say. Ez egy természetes szülői hozzáállás, működés. But by the time we are adults, there's no sense that there's any pain to face. Every pain has to be fixed, cured, avoided, whatever. De mire felnövünk, az a helyzet alakul ki, hogy képtelenek vagyunk bármilyen fájdalommal is szembenézni, mindet csak próbáljuk megoldani, elterelni, elnyomni. But then what did some yogis and some monks do? They go to the other extreme. They realize they're caught in that trap, and then they go avoid pleasure and seek pain. És vannak olyan jogik, akik ennek a felismerésnek a nyomán az ellenkező szélsőségbe esnek, ahol mindenféle gyönyört vagy örömöt próbálnak elkerülni, és keresik a fájdalmat.
And then they end up beating themselves with whips and sticks with nails in them, and you have to bleed and suffer. És akkor ostorozzák magukat, és szöges bottal ütik a hátukat, és azt gondolják, hogy szenvedniük és vérezniük kell. From one extreme to the other. De valójában az egyik szélsőségből csak a másikba estek. And there's different ways that manifests. I'm just describing the obvious ways, De van egy másik út is, ezek a régi utak. but even then people come into yoga and it's like you have to suffer. De még így is előfordul, hogy emberek úgy jönnek a jogára, hogy azt gondolják, hogy itt szenvedniük kell. Can we imagine a different state, a different outlook? El tudunk-e képzelni egy másmilyen állapotot, egy másmilyen kimenetelt? You don't seek pain, you don't avoid pain. Nem keresed és nem kerülöd el a fájdalmat. You don't seek pleasure, you don't avoid the pleasure. Nem keresed a gyönyört, és nem kerülöd el a gyönyört. Pain comes, pleasure comes. Jön az öröm, jöhet a fájdalom, Pain goes, pleasure goes. és mindegyik tovább is megy. Stay with that. Let it all come and let it all go, and you stay with you. Engedd ezeket jönni és menni, te maradj saját magaddal. Nothing to seek, nothing to avoid. Nem kell semmit sem keresned, és semmit sem elkerülnöd. Somebody behaves in a certain, let's say, karmic way. Ha valaki mondjuk így karmikus módon viselkedik, And then the mind plays this game like, oh, well, you have sinned now. It's too late. You've lost your innocence. You might as well just keep on sinning. és akkor az elme azt mondja, hogy hát te már úgyis elvesztetted az ártatlanságodat, bűnös vagy, úgyhogy csak vétkezz tovább. And that goes to extremes. You've killed, you might as well go on killing. És ez egészen extrém szintekig is fajulhat, ha már embert öltél, akkor továbbra is gyilkolhat. You would ever work with people in the prison, like the worst criminals in the prison. Some of them will say, I'm a lost case. Don't waste your time on me. Vannak például sorozatgyilkosok a börtönökben, akik azt mondják, hogy én egy reménytelen eset vagyok, rám ne fecséreld az idődet. Yeah, like, I don't know anything about violence. Én nem ismerek semmi más, csak az erőszakot. Okay, it may be a long road back to innocence. Oké, akkor lehet, hogy neked hosszú lesz az út vissza az ártatlanságba. But our teaching tells us, na, ik, never say no to the one and every one. De a tanításaink azt mondják, hogy sohasem mondj nemet a mindenkiben ott rejtőző egyetlenre. Recognize the other is you. Vedd észre, hogy a másik te vagy. You are not your drama. Nem a drámád vagy. You are the light of the soul. Te vagy a lélek fénye. So recognize that light in everyone. Vedd észre ezt a fényt mindenkiben. This is a challenge. Ez egy kihívás. We see and hear what some people do. Főleg, ha látjuk, hogy az emberek mit művelnek körülöttünk. But it's all or it's nothing. It's all or it's nothing. De mindent vagy semmit a tét. One God, so it's in all. Az egy mindenben ott van. We don't always perceive it, but can we still be available? Say, God, I don't get it, but I'm not going to doubt. Tudjuk-e fenntartani a hitünket ebben, és még ha nem is látjuk mindig, tudjuk ezt mondani, hogy Istenem, én most ezt nem látom, de nem vagyok hajlandó feladni. Once you go to doubt, forget it. Hogyha hagyod, hogy magával ragadjon a kétség, akkor felejtsd el. No chance, no chance. Akkor nincs esélyed.
We project. We see somebody do something wrong, and that's it. We project. Lost case. Hogyha valaki valami rosszat tesz, akkor hajlamosak vagyunk azt gondolni, hogy kész, ez már elveszett, ez az ember. That's how quick the mind is, remember? Judging, the mind running in front, put the judgment, and that's it. Ilyen gyorsan működik az elme, csak kimondja az ítéletet, és ennyi. This is not making that container for the spirit, is it? De ez nem az, nem egyenlő azzal, mint amikor megformázzuk a lélek tartó formáját. Satnam. When all seems absolutely impossible. What seems impossible? When the situation seems completely impossible. Amikor a helyzet teljesen reménytelennek tűnik. Still, kindness of heart, compassion of head. Akkor is őrizd meg a kedvességet a szívedben, és az együttérzést a fejedben. Yes, the video of today, I think, is chapter 2. A mai videó az a második fejezetből való. The title of the lecture, Awaken Your Dormant Human Consciousness, just what we've been talking about. Az a címe az órának, hogy ébreszt föl az alvó emberi tudatosságodat. Yeah, and the meditation, self-hypnosis to develop the intuition. És a meditáció az önhipnózis az intuíció kifejlesztésére. It's chapter 2, I think. So chapter 2 has 2 meditations, 2 lectures in it. Azt gondolom, hogy a 2-es leckében 2 lecke van, 2 meditáció. So this is the main one that you should look at. De ez a fontosabbik, amit mindenképpen meg kell nézned. Yes, but I did have the idea, just if you also get the chance to read the lecture, but maybe another day practice it, I want to share with you something out of that lecture. You mean out the second one? The other one, yeah, it's called the one with the blue, like it says, be happy, be neutral. És viszont nagyon jó lenne, hogyha esetleg el tudnátok olvasni ezt a második leckét is, aminek az a címe, hogy legyél boldog, legyél semleges. A meditációt megcsinálhatjátok egy másik nap, és akkor ezzel megosztanék valamit. Meditation is called the Blue Pearl Meditation. A meditációnak az a neve, hogy a kék gyöngy meditáció. Yeah. It's an interesting little scenario which has been repeated in different contexts. Sorry, I was coughing. What is described in that lecture is a scenario which is like an archetype scenario. Ez a helyzet, amit leír ez a lecke, az egy ilyen archetipikus forgatókönyv. Where the woman comes to the yogi master, mikor a nő megérkezik a jogamesterhez, and says, Yogi, you're teaching all to the men, but why you don't have something to teach to the women? És azt mondja, hogy mindig csak a férfiakat tanítod, miért nem tanítasz valamit a nőknek is? And this is the answer. És ez rá a válasz. Okay. So Shiva, the yogi, Shiva, a yogi, talks to his wife, Parvati. Azt mondja a feleségének, I will share with you the secret of my soul. Parvatinak, hogy meg fogom osztani veled a lelkem titkát. Yeah, Yogi Bhajan is simply reading the poem of it, the story of it. A Yogi Bhajan a leckében felolvassa ezt a verset. Sit in the graceful posture. Ülj méltóság teljes pózban. And impose in you the feeling of Trishula. És idézd föl magadban a Trishula érzését. Trishula is like the trident of Shiva, yeah, with the 3 things on that, you know, the fork of Shiva. A Trishula az a Shivának a 3 ágú villája. And it means you are in the past, the present, and the future. És ez azt jelenti, hogy jelen vagy a múltban, a jelenben és a jövőben.
impose in you the feeling of Trishula, my thunderbolt of delivery. Az én villámomnak, ami elszállítja neked nem tudom, mint a tudást, ezt idézd föl ennek az érzését. Whoever feels that they are the past, the present, and the future makes a place for me to come in. Amikor valaki egyszerre érzi magát a múltnak, a jelennek és a jövőnek, akkor helyet csinál nekem. My seat is the Agya Chakra, the third eye. Az én székhelyem a harmadik szem, az Ajna Chakra. In that seat is the dormant, projective soul of every human. Ebben a székben található minden emberi lénynek az ott szúnyadó lelke. O Parvati, light of the eyes. So remember, you are the light of the soul. Ó Parvati, a szemek fénye. This is the gift. Yeah, Shiva is saying to Parvati, this is the gift I'm giving to you. Azt mondja Shiva Parvatinak, ez az ajándék, amit adok neked. Put your eyes at the tip of your nose and see the Neel Kant, and it means the blue pearl. Úgyhogy vidd a tekintetedet az orrod hegyére, és lásd a kék gyöngyöt. And then Yogi Bhajan explains. A Yogi Bhajan elmagyarázza, hogy mi ez. Eyes at the tip of the nose, underneath at 60 degrees down, you will see blue lagoon, blue circle. Amikor az orrod hegye felé nézel, 60 fokos szögben, akkor a látóteredben alul egy ilyen kék lagunát, kék kört fogsz látni. It may come as a straight line, but it's like it curves, like a half moon. Úgy érkezik meg, mint egy egyenes vonal, de igazából egy félhold-szerűen kerekedik. It's like the circle of the cup. Olyan, mint a csészének a szája. Mm-hmm. Don't lose the sight of this blue pearl. Ne veszítsd szem elől ezt a kék gyöngyöt. You will then activate the psycho-radiance of my personal domain, which is under the domes of the heaven. És így aktiválni tudod az én személyes teremnek a szívós sugárzását, ami a mennybolt alatt lakik. O Parvati, the word is infinite. O Parvati, a világ végtelen. And the word is the ultimate silence. És a szó az a legvégső csend. Turn the giver of the word and touch your upper heaven. What does it mean, turn your giver? It's a metaphor, right? The giver of your word is your tongue. Touch the upper heaven, put your tongue in the upper palate. Oké, ez egy ilyen metafora. Tehát, hogy ami adja a szót, az a száj, és azon belül a nyelvedet érintsd az éghez, vagyis a felső szájpadlásodhoz. I don't know if there's more, but it's just another example. This is the essence of meditation. Úgyhogy nem tudom, tart tovább, de minden esetre ez a meditáció eszenciája. Shiva says, in this way, I will come into you through the fragrance of my divinity. És így eljövök hozzád az isteniségem illatán keresztül. Translation. Ida, Pingala come together, the neurons, the 7 layers, 14 levels with the pluses and the minus, all your neurons, everything regroups. Ami azt jelenti, hogy az ida és a pingala összekapcsolódik, a jobb és a bal agyfélteke, a neuronok, a 7 szint, a 14, 7 réteg 14 szint, plusz és mínusz, ezek mind összecsoportosulnak. O Parvati, as you feel my vastness in you, be still, undisturbed, in harmony, and enjoy. This is the first step to ecstasy. Ó Parvati, ahogy megérzed az én tágasságomat magadban,
légy csöndes, zavartalan, maradj harmóniában és élvezd, ez az extázis első lépése. Okay. That's it. I just wanted to share that with you. It's a very beautiful expression of the Purusha, the kind of supreme yogi God, just telling the soul how to come into that God in me and God Avan. Úgyhogy csak ezt akartam megosztani veletek, ez egy szép példája annak, ahogy a Purusha, az isteni lény megosztja a lélekkel, hogy hogyan találjon vissza a vele való egységhez. One of Guru Gobind Singh's wife, he came to him and she asked also this question. Guru Gobind Singh felesége is oda ment ő hozzá, és ugyanezt a kérdést tette fel. He guided her to this meditation. És Guru Gobind Singh ezen a meditáción vezette őt keresztül. And within 40 days, she arrived at the samadhi and she left her body. És 40 napon keresztül, 40 nap múlva eljutott a samadhiba, és elhagyta a testét. Liberated from all her karmas and merged with the divine. Megszabadult minden karmájától, és egyé vált az Istenivel. Satnam. Saraswati, did you volunteer one day for the long-time son? Did I catch that? No, I didn't, but I will do it today. That's fine. Okay, Satnam. Come sitting, bringing your hands together in prayer pose at the center of your chest. Érintsd össze a két tenyeredet a mellkasod előtt. We'll sing 2 rounds of the Long Time Sunshine song. Kétszer énekeljük el a Long Time dalt. Singing the first round as a blessing on yourself. Az első kör áldás önmagadra. And we'll offer the second round as a blessing on the rest of humanity. A második kört pedig felajánljuk az egész emberiségnek. Followed by 3 long satnam. És aztán 3 hosszú szatnámmal zárjuk. Inhale deeply to begin. Mély belégzés a kezdéshez. May the long time sun shine upon you. All love surround you. And the pure light within you guide your way on. May the long time sun shine upon you. All love surround you, and the pure light within you guide your way on. Guide your way on. Guide your way on. So ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ